Új podcasttel vagyunk most is jelen, de mielőtt ebből a friss beszélgetésből adunk egy rövid részletet, újra kérem, iratkozzanak fel hozzánk a youtube.com-on, vagy a facebook.com-on, hogy törzsközönségünk egyre csak gyarapodjon. Már így is vagyunk 540 000 körül, de hol van még az a bizonyos 1 millió? Pár hónapja ugyanis ezt tűztük ki célul, és szerintem igazán megérdemeljük, hogy célunk beteljesülésében önök segítsenek bennünket. És akkor most rövid előzetes következik a mai tartalomból. A úgynevezett realista külpolitikai vonalban elindult egy olyan gondolkodás, hogy ezt a konfliktust ezen a ponton lehet, hogy le kellene és érdemes lenne zárni a további emberveszteség miatt, úgy, ahogy Timothy Gartines említette és ön felolvasta, hogy Ukrajnának a remények szerint átmenetileg le kell nyelni egy területi veszteséget, ami a háború realitását tükrözi, és az Ukrajna döntő többségének, területileg, politikailag, mindegy, hogy nevezzük, annak meg kell adni a NATO tagságot és az EU tagságot. Ez egy borzasztó hosszú folyamat, és valóban a NATO-ban a konszenzus érvényesül, tehát ha mondjuk Magyarország nemmel szavazna egy ilyen megoldásra, akkor valóban ezek a kétoldalú biztonsági megállapodások, vagy akár többoldalú biztonsági megállapodások lépnének életbe. Sokszor példaként emlegetik az NSZK-t és az NDK-t, hiszen ott is létrejött egy olyan szövetségi rendszer, amelyiknek az egyik fele ide tartozott, a másik fele oda tartozott. Megint csak azt mondom, hogy szörnyű és szomorú dolog ilyenekről beszélni, de a realista külpolitikai megfontolásokban most ez a megoldás, vagy ennek a megoldásnak a lehetősége fölmerült. Valóságos gazdasági, ideológiai, sőt fegyveres konfliktusokkal van tele a világ, és elméletek tömkelegével, amelyek a régi világrend felbomlását taglalják, és egy új világrend kialakulásának esélyeit latolgatják. Sokak szerint Európa, az Egyesült Államok és a liberális világrend meggyengült, miközben egyre erősebben állnak össze az ellenfeleik, azaz a diktatúrák, autokráciák, népelnyomó rendszerek, amelyek a saját társadalmi, politikai berendezkedésüket akarják uralkodóvá tenni a világon. Némelyek gazdasági eszközökkel, mint például Kína, mások fegyverrel, mint Oroszország. És itt van Magyarország, melynek vezetője mindinkább világhatalmi tényezőként pozícionálja magát, és a diktatúrák táborához történő csatlakozását ideológiai máz mögé rejti, olyan üres kulcsszavakat használva, mint világrendszerváltás, konnektivitás, gazdasági semlegesség, béke és harmadszor is béke. Nehéz eligazodni az elméletek, különösen a tényleges helyzetek és erőviszonyok kavalkádjában, mégis erre teszünk ma kísérletet Nagy Gáborral, a Heti Világgazdaság vezető szerkesztőjével, a lap Világ című rovatának vezetőjével. Az alapkérdés, amelyet számos szempontból ebben a podcastben körbejárunk, valóban a világrendszerváltás folyamatában vagyunk-e benne, és ha igen, ez mi mindent jelent. Amennyiben önök nyitott füllel és nyitott gondolkodással követik ezt a most következő másfél órát, ígérem, sokat fognak tanulni vendégünktől. Ön arról mit gondol? Az elmúlt 30-35 évben volt-e ilyen kaotikus a világ, mint manapság? Az elmúlt 35 évben, amit ezek szerint a kelet-európai rendszerváltásoktól számíthatunk, volt már kaotikus a világ, például 2001. szeptember 11-e után, de nem hiszem, vagy legalábbis úgy gondolom, hogy nem történt meg olyan, hogy ennyi válság egymásba ért volna, egymásra épült volna, és egymásra lett volna hatással. Tehát ebben az értelemben az, amit láttunk Európában, Európai Unióban, Magyarországon, Amerikában, Ázsiában és Afrikában, ezek valahogy így összeértek ezek a dolgok. Én úgy gondolom, hogy nem volt ilyen az elmúlt 30-35 évben. Ha megengedi, az ön esetében is mondok egy rövid életrajzot, aztán belekezdünk az érdemi beszélgetésbe. Nagy Gábor Mátészalkán született 1963-ban, 60 éves. Apja a vasútnál középvezető, anyja középiskolai tanár volt. Nagy Gábor 1983-tól az akkor még Marx Károlyról elnevezett Közgazdasági Egyetemen nemzetközi kapcsolatok szakon tanult, itt végzett 1988-ban, a diploma megszerzése után rögtön a Világgazdaság című napilapnál helyezkedett el, majd néhány évig a Napi Gazdaság újságírója volt, 1993 óta, tehát 31 éve
a Heti Világgazdaság munkatársa. Előbb itt újságíróként dolgozott, másfél évtizede már a lap vezető szerkesztője, illetve a Világ című rovat vezetője. Mindig is külpolitikával, nemzetközi gazdasági kérdésekkel foglalkozott, 1999 és 2003 között a HVG New York-i tudósítója is volt. Felesége ugyancsak közgazdász, 3 felnőtt gyereke közül 31 éves lánya közgazdász, 29 éves fia közgazdász adatelemző, 19 éves kisebbik fia egyetemista a Corvinuson. Hobbija a fényképezés, továbbá a foci, a mozi, valamint a tudományos fantasztikus irodalom. Így van? Tökéletesen így van, igen. Rögtön belekezdünk, de előbb beköszönnek támogatóink. A műsorszám felemelő pillanatait a Nissan támogatja. OTP Travel, mert biztosan utazik. Kívánságok maguktól nem válnak valóra. Raiffeisen Bank, váltsd velünk valóra! Ma a kaotikus világról, az úgynevezett világrendszerváltás alapkérdéséről beszélgetek Nagy Gáborral, a Heti Világgazdaság vezető szerkesztőjével. Kezdjük, azt kérem, Európával. Sokan sokszor elmondták, hogy annak a példátlanul hosszú békeidőszaknak, amelyben élünk, az 1993-ban a Maastrichti szerződéssel életre hívott Európai Unió volt a biztosítéka. A nemzetközi politikában ugye ez az együttműködések, kiegyezések, kompromisszumok technikáját, illetve a nacionalizmusok visszaszorulását jelentette, a belpolitikában pedig a liberális demokráciák normákkal és garanciákkal biztosított uralmát. Mi változott meg? Mi ingott meg, ami miatt sokan temetik a liberális demokráciát is, az európai együttműködést is? Hogyha egy ilyen hajóhoz hasonlítanám ezt az egész projektet, akkor azt mondanám, hogy volt egy időszak 1990 és mondjuk 2008 között, amikor a pénzügyi válság kitört, amikor ez a hajó kisebb-nagyobb hullámverésekkel, de egyenesen egy irányba nyugodt vízen, többé-kevésbé nyugodt vízen hajózott. 2008 óta viszont olyan viharok érik jobbról, balról, középről, hátulról, kiszámíthatatlan irányokból. A pénzügyi válságtól kezdve? A pénzügyi válságtól kezdve én ide kötném a dolgot, ami Európában elindított nagyon sok mindent, és Európát körbevevő világban elindított sok mindent, és nem lebecsülve, ami szeptember 11-én történt 2001-ben Amerikában, hogy ez tépázza azt a hajót, amely hajón most már a legénység is összevész, nem tudni, hogy a kapitány kicsoda és mit akar, de meg kell találni azt az utat, ami kivezet innen, hogyha végigviszem ezt a hasonlatot. Az Európai Unió 2 meghatározó nagyhatalma, ugye Németország és Franciaország, és ma mindkettőnek a meggyengüléséről beszélnek. Miért gyengült meg ez a 2 ország, és mit jelent ez az európai együttműködésre nézve? Szerintem a 2 ország önmagában is meggyengült, azért, mert a világgazdaságban teret veszített önmagában Franciaország és Németország, mind az ipar, mind a szolgáltatások, mind a csúcstechnológia terén. Ugye az Európai Unió kezdettől fogva úgy épült föl, hogy van egy olyan lokomotív, ami megy, és ennek a lokomotívnak a 2 hajtóereje Németország és Franciaország. Ha ők jól együttműködnek, ha ők gazdaságilag tudják diktálni a növekedés tempóját, akkor minden oké. Most nem ez a helyzet, és sorozatos a konfliktus különböző kérdésekben a 2 meghatározó állam között, és ha ők nem tudnak együttműködni, akkor ez a lokomotív akadozik is. Egy német agytröszt, az ECFR jelentése szerint az Európai Unió előtt álló 3 fő probléma következő, idézem a jelentést: az unalmas és előregedett politikai struktúrák, az erősödő idegengyűlölet, valamint a kisebbségek képviseletének hiánya, az Európai Uniónak szembe kell néznie saját korlátaival, különösen a 2024-es európai parlamenti választások kapcsán. A fiatalok, a közép-kelet-európaiak és a nem fehér, illetve muszlim lakosság részvétele alacsony az uniós politikában, mivel ezek a csoportok nem érzik magukat megszólítva. A szélsőjobboldal előretörése is hozzájárul az idegengyűlölet fokozódásához, miközben a mainstream pártok egyre inkább átvesznek szélsőséges elemeket. A jelentés a politikai részvétel növelését javasolja, hogy az Európai Unió intézményei új kommunikációs csatornákat hozzanak létre, és nagyobb figyelmet szenteljenek a fiatalok, muszlimok és a kisebbségek problémáinak, mert ezek együttesen jelentősen megváltoztathatják az Európai Unió erejét és elismertségét. Ehhez ön mit szól?
A gond mindig akkor van, amikor ezt át kell ültetni a gyakorlatba, tehát a politikusoknak végre kell hajtani azokat a dolgokat, amik ebben a jelentésben is szerepelnek. Való igaz, a 2024-es európai parlamenti választás az azt mutatta, hogy kirívóan megerősödtek a szélső jobboldali, és teszem hozzá a szélső baloldali pártok is, tehát a két populista szélsőség megerősödött, a középen lévő hagyományos pártok elvesztették a dominanciájukat több helyen, és kialakult egy olyan kommunikációs közeg, ahol az ön által is említett és a tanulmány által is említett fiatalokat nem tudják megszólítani. Mert ha mögé nézünk az eredményeknek, amik megszülettek a 2024-es európai parlamenti választáson, aztán a németországi tartományi választásokon, vagy akár a közelmúltban volt osztrák parlamenti választáson, akkor azt kell látni, hogy ezek az erők, akik az európai elittel szemben és az európai berendezkedéssel szemben politizálnak, különösen a fiatalok körében hódítottak teret. A tábora azoknak a hagyományos pártoknak, akik a középen lévő kereszténydemokráciát és szociáldemokratát képviseli, azok öregednek. A fiatalok új válaszokat várnak, és a fiatalok ezeket az új válaszokat egyre inkább a tanulmányban is szereplő szélsőséges pártoktól, alapvetően a szélső jobboldali pártoktól várják és kapják meg. Hogy egy másik aspektust hozzak be a beszélgetésbe, ön szerint az Európai Unió valóban támadást jelent a tagországok szuverenitása ellen? Az Európai Unió tényleg birodalom, méghozzá az egykori Szovjetunióhoz mérhető birodalom, ahogy azt a fideszes politikusok évek óta szajkózzák? Nem. Ez a rövid válaszom, a hosszabb válaszom pedig az, hogy Brüsszelnek valóban egyre növekvő hatalma van, ez a tagországok szándéka, teszem hozzá, míg a szocialista országok szándéka nem az volt, hogy Moszkvának minél nagyobb hatalma legyen. Oroszországból mi még emlékszünk rá, amikor osztályunk diktátumok jöttek Kelet-Európába. Brüsszelből leginkább javaslatok, törvények, igazítások. Amely törvényeket egyébként a tagországok vezetői hoznak együttes akarattal, vagy legalábbis többségi akarattal. Az Európai Tanácsban vagy konszenzussal, vagy pedig minősített többséggel az Európai Parlamentben megszavazzák. Tehát működnek azok a konszenzuális egyeztető fórumok, mint például az Európai Tanács a kormányfőknek és az államfőknek, és működik egy Európai Parlament, amiknek én nem nevezném a KGST csúcs találkozókat és egyáltalán a szovjet birodalom működését. Ugyanakkor van egy nehézség, sokan beszélnek Európai Egyesült Államokról, hogy az lenne a cél, az USA mintájára. Az USA valóban egy szövetségi állam, ott egyetlen egy szövetségi állam volt, amelyik önálló volt, Texas. Az ember elmegy Texasba, ott még mindig van egy nosztalgia az iránt, hogy ők önállóak voltak. Itt viszont 27 olyan államról beszélünk, egy 1000 éves európai történelemben, amelyek mindig önállóak voltak. Nyilvánvaló volt, hogy egy ilyen projektben, amikor összehoznak egy olyan politikai uniót, vagy elindulnak egy olyan politikai unió felé vezető úton, ami már több, mint egy szabad piac, több, mint egy közös piac, akkor lesznek surlódások a történelem miatt, különböző érdekek miatt. Ez is fokozódik az említett időszakban, amiről beszéltünk. De ön szerint akkor valójában mi a baja Orbán Viktornak az Európai Unióval? Valóságos problémákra hivatkozik az EU-val kapcsolatban a magyar kormányfő, vagy alaptermészetéből adódóan folyamatosan csak kekeckedik, hiszen csak harci állapotban érzi azt, hogy történik valami? Ez az utóbbi is igaz, ő a konfliktusban érzi jól magát. Én azt hiszem, hogy a legnagyobb probléma a magyar kormánynak és a magyar kormányfőnek az Európai Unióval az, hogy az nem úgy működik, ahogy ő szeretné. Az Európai Unió nem akarja Magyarországot bekebelezni, sőt az utóbbi időben azt figyelhető meg, különösen amióta bevezették a minősített többségi döntést, hogy egész egyszerűen megkerülnek bennünket. Megkerülnek bennünket az Ukrajna támogatása ügyében, megkerülnek bennünket különböző ügyekben, ahol elég a minősített többség, vagy pedig felajánlják a magyar kormányfőnek, hogy így nagy kávét. Orbán régóta várja, ezt azért nyomon lehetett követni, hogy az Európai Unióban végre a soviniszta, nacionalista rezsimek vegyék át a hatalmat, de az idei uniós választásokon nem először kellett csalatkoznia ebben a reményben. Ugyanakkor azt is el kell ismerni, hogy egyre több, ahogy ezt az előzőkben mondta, hogy szélsőjobboldali párt van jelen a nemzeti kormányokban, és arányuk az Európai Parlamentben is kétségtelenül nőtt. Ha ez a tendencia megmarad, és azzal, hogy néhány nappal ezelőtt ugye az osztrák választásokon az Osztrák Szabadságpárt történelmi győzelmet aratott. Szóval mindezeknek mi lesz, illetve mi lehet a következménye? A szélsőjobboldali pártok vagy kormányra kerülnek, vagy nem.
Ahhoz, most az osztrák példánál maradva, ahhoz, hogy a Szabadságpárt kormányra kerüljön, nagy valószínűséggel a Szabadságpárt vezetőjének, Herbert Kickölnek föl kell adni az ambícióit, hogy ő kancellár legyen, vagy akár csak bekerüljön a kormányba. Például a hollandok, ahol Wilders megnyerte a tavalyi választást, de a pártjával csak úgy voltak hajlandóak kormányra lépni, hogy ő nem vállalt kormányzati szerepet, viszont nagy a befolyása a holland kormányra, amelyik abszolút jobbra tolódott. Tehát van egyfajta ilyesfajta szerepvállalás, amikor bevonják a szélsőjobboldali pártot. De van egy olyan megoldás, ami például Dániában fordult elő, hogy a szélsőjobboldali dán néppártot bevették a koalícióba, sőt a pártelnöke volt a parlament elnöke. Ez az a variáció, amikor a szélsőjobboldali pártot az a veszély fenyegeti, hogy felmorzsolódik. Pont azért, mert kampányban dumálni könnyű, kormányozni sokkal nehezebb, és ha valaki kormányozni akar, különösen egy koalícióban, ami azért Nyugat-Európában jellemző, Magyarországon nem annyira az utóbbi időben, akkor neki is alkalmazkodnia kell a pártokhoz. Ha alkalmazkodik a pártokhoz, akkor elindul egy kicsit a centrumba. Ha elindul a centrumba, akkor fölad azokból az elvekből és kampányszlogenekből, amivel megnyerte a választást, a tábora csalódik benne, vagy jön egy még szélsőségesebb jobboldali párt, vagy pedig máshova szavaznak. De mindenképpen a tapasztalat azt mutatja Európában eddig, hogy létezett egyfajta ilyen önvédő mechanizmus, ha szabad ezt így neveznem, amikor ha be is került a hatalom berkeibe a szélsőjobboldali párt, akkor alkalmazkodnia kellett a hatalomgyakorláshoz. Giorgia Meloni szintén egy jó példa, az Olaszország testvérei párt vezetője, akit a választások idején neofasiszta szélsőjobboldali pártnak minősítettek, hatalomra került, és most úgy néz ki, hogy Salvini a bolond, és Giorgia Meloni a mérsékelt pártelnök, aki szót ért Ursula von der Leyennel az Európai Unió ügyében, és egy vállalható, európai szinten vállalható, odahaza nem annyira vállalható azért politikát. Kívül más mond, mint belül. Igen, ő is azért a pávatáncot ő is járja. Olasz pávatánc is létezik ezek szerint. Tehát nála is azt láttuk, hogy ő hatalomra került, és valóban a pártjának voltak rendkívüli módon vállalhatatlan nézetei, amíg nem került hatalomra. És most úgy kormányozza Olaszországot, hogy a dolog elketyeg, és tényleg azt látni, hogy hozzá képest Salvini, akit a kormány sajtó most éppen címlapra tett, hát ő az a bolond, aki továbbra sem tud kilépni abból a szerepéből, amit képviselt szélsőjobboldali erőként. Tehát vannak különböző utak a szélsőjobboldali pártok kezelésére, bevonására. Nem mondom azt, hogy pacifikálására, mert ez egy rossz szó, de mindenképpen a hatalomhoz való alkalmazkodására, amit nekik is meg kell tenniük. Nem lehetnek örökké ellenzékben, nem kampányolhatnak örökké. Ahogy az osztrák szabadságpártnak, ha nyertél, akkor tessék szíves lenni vállalni a kormányzás felelősségét. De ön szerint annak mi az oka, hogy az értelmiségi és állampolgári tiltakozások sem tántorítják el a választók egyre nagyobb részét attól, hogy egyre erőteljesebben szélsőséges pártokra szavazzanak? Itt hoznám be azt a kifejezést, hogy tömegdemokrácia. Tehát miután Európában gyakorlatilag minden 18. életévét, Ausztriában már, ha jól tudom, 16. életévét betöltött felnőtt ember szavaz. Ezért tömegeket kell megnyerni ahhoz, hogy valaki hatalomra kerüljön. A tömegeket nem lehet megnyerni emelkedett üzenetekkel és ideológiákkal. A tömegeket egyszerű üzenetekkel lehet megnyerni, és az a helyzet, hogy ebben a fajta kommunikációban újat hoztak, és sokkal jobban alkalmazkodtak a technológia és a kommunikációs módszerek változásaihoz a szélsőjobboldali pártok. De mit tudnak ők jobban? Miért tudják a technológia vívmányait ilyen könnyedén vagy könnyedebben használni, mint a hagyományos középpártok? A középpártok, ők beleszoktak a hatalomba, beleszoktak a hatalmi kommunikációba, évtizedek óta egymást váltották különböző koalíciókban, mondjuk a németeknél hol bejöttek a zöldek és a szabaddemokraták, hol nem, a franciáknál alakultak új pártok, és eltűntek régi pártok, de mindenképpen képviseltek egyfajta attitűdbeli folyamatosságot. És erre épült rá egy olyasfajta kommunikációs közeg, amihez ők még nem tudtak alkalmazkodni. Tehát, hogyha megnézzük a legnépszerűbb influencereket, azok soha nem a középről kerülnek ki, hanem jobbról vagy balszélről, és ebben hozott újat sok populista szélsőjobboldali vagy szélsőbaloldali párt, hogy egész egyszerűen TikTokot, Instagramot jól kezelik, és az emberek ebben a technikai őrületben, ami van, tehát amennyi információ ránk zúdul
naponta, sőt percenként, abban szűrni kell, és a legharsányabb, leghangosabb, helyenként legdurvább üzenetnek jutnak el? Timothy Garton Els, világhírű brit történész, az előbbiekkel kapcsolatban pár napja épp az önlapjának, a HVG-nek a következőket mondta, idézem: a társadalmainkban rettenetesen sokan vannak, akik nehezen alkalmazkodnak a liberális világrendhez, csalódtak benne, mérgesek, úgy érzik, egyedül hagyták őket, marginalizálódtak, nem kapnak elő tiszteletet, mára feltöltöttek a harag tározói. De kik és miért csalódtak a liberális világrendben? Miért érzik úgy, hogy egyedül hagyták őket, és nem kapnak elő tiszteletet? Egy olyan világot élünk, ahol egymásra épültek a válságok. Kezdjük a 2008-as pénzügyi válsággal, amely tulajdonképpen véget vetett annak a majdnem megszakítatlan gazdasági fellendülésnek, ami elindult az 1990-es évek elején. Béke honolt a világban, a jóléti államok még többet tudtak adni, nőtt a termelékenység, megszületett az internet, megszületett az online rendelések lehetősége. Tudjuk mi az, hogy Amazon, a világ másik végéről rendelünk dolgokat, és mindenkinek nőtt az életszínvonala egészen 2008-ig. 2008-ban részint a konjunktúra túlhajtottsága miatt szabályozatlanul maradt Amerikában egy pénzügyi szektor, ami berobbantott egy olyan válságot, ami valószínűleg gazdaságtörténészek majd utólag meg fogják állapítani, hogy valahol érlelődött ez a válság, de 2008-ban berobbant. Az emberek azt látták Európában és Amerikában is, hogy mindenki nagyon megszenvedi ezt a válságot, a kormányok, amiket a hagyományos pártok vezettek, mégiscsak a bankokat, meg a vállalatokat, meg a légitársaságokat mentik meg, te pedig választópolgár, hát bírd ezt ki. Rossz évek jönnek. Amiben azért volt némi igazság. Abszolút, abszolút, és föllépett egy megélhetési válság azok körében, akik megélték 2008-at, és megélték 2020-at. És egy kicsit visszalépünk, 2015-ben jött egy menekült hullám Európába, és még hozzáteszek még egy válságot mindehez, amikor a Covid-válság után, majd az ukrajnai háború kirobbanása után berobbant az infláció. Az Európai Unióban 11-12%-ra nőtt az infláció, ez példátlan volt. Beindult a kamatemelés, mi történt? Megélhetési válság alakult ki, tehát a középosztály elkezdett lefelé csúszni, és az a fiatal generáció, aki vevő az egyszerű üzenetekre, és egyáltalán egy olyan környezetben él, ahova hozzá már csak egyszerű üzenetek jönnek el, mert nem olvas hetilapot, nem olvas napilapot, hanem onnan tájékozódik, ami az útjába esik, ő elkezdte magát rosszul érezni. És ha utána számolunk, egy olyan generációról beszélünk, aki 2008-ban talán választókorba ért, 18 éves volt, és most ha ahhoz hozzáadjuk az azóta eltelt időt, akkor a 30-as évei közepén jár, és ő azt az álmot, amit Európa kínált neki korábban, vagy a jóléti társadalmak és a liberális demokrácia kínált neki korábban, hogy te majd jobban fogsz élni, mint a szüleid, nem látja megvalósíthatónak. És mérges. Összegyűlt a haragzsák. Az elitellenesség mennyire kulcsszó a liberális világrendben való csalódásban? De amikor erre felel, kérem, hogy magyarázz el röviden azt is, hogy mit jelent az úgynevezett elitellenesség. Az elitellenesség mindig azt jelenti, hogy utálom azt, aki hatalmon van, mert neki járnak az előnyök, ő jobban él, mint én, velem nem törődik. Ez most, bocsánat, nagyon nagy leegyszerűsítés volt, de valóban azt jelenti, hogy megint visszatérek a válságokra. Ti kezeltétek ezeket a válságokat, a Covidot, a menekült válságot, a gazdasági válságot, az inflációt, és nézzétek meg, mi lett belőle. Ti vagytok az elit, hát nem vagytok képesek kormányozni az országot, akkor keressünk valaki mást. És készen ott állnak a válaszok, amik persze nem jelentenek megoldást a szélsőjobb és a szélsőbal és a populista pártok eszköztárában, amik eljutnak az emberekhez ezeken a kommunikációs csatornákon keresztül, és megint visszatérek ahhoz, hogy tömegdemokrácia van, tömegeket kell megszólítani, és az elitnek nem a elittársait kell megszólítani, hanem az egyszeri szavazót, és akkor összeáll egy olyan válsághalmaz, ahonnan elindultunk. De persze az is érdekes, amit szintén a brit történész mondott ebben a HVG-s interjúban. Azt mondja, hogy
Az indulatokat Donald Trump is táplálja, aki azt mondja a választóknak, hogy szavazzatok Franciaországban Le Penre, Angliában Farage-ra és hasonszörű politikusokra. Ez a közelmúlt egymást érő válságaira adott reakció. A liberalizmus ellenesség globális áramlatába beletartozik. Oroszország, Kína, Törökország, Módi Indiája és az USA-ban Trump megerősödése is ide sorolható. Mindegyik a maga nemében, de ha együtt nézzük őket, és kínálnak egy olyasfajta másik modellt a liberális demokráciával és a szabadpiaci gazdasággal szemben, amit ők úgy állítanak be, hogy versenyképes, és valóban úgy tűnik, hogy a kínai modell versenyképes, hogyha Kína kiemelt 300-400 millió embert a középosztályba a szegénységből. Ilyet a világon ennyi idő alatt még senki nem tudott megcsinálni. Tehát valahol azt lehet látni, hogy az sikeres. Hogy az mellé autokrácia van, hogy ilyen social credit nevű társadalmi viselkedési pontokat osztogatnak, és az alapján ülhet fel a valaki. szabadságok szűkítése egyre inkább. Igen. Ezt az egyszeri ember hajlamos, és az egyszeri választóról beszélek most, bocsánat, és megint csak leegyszerűsítve, hajlamos elviselni, hogyha ő azt érzi, hogy az életszínvonala javul, és ezek a modellek, ezek erre épülnek. Csak hogy az elitellenesség szószólói maguk is az elithez tartoznak. Hatalmukat, vagyoni helyzetüket tekintve Trump épp úgy, mint mondjuk Orbán Viktor. És lehet, hogy a nyugati elitek sok helyen látszólag, vagy ténylegesen letértek arról az útról, hogy erősítsék a szociális védőhálókat, vagy például a polgárok szabadságjogait, de ahogy én látom, ez még mindig inkább az emberhez méltó élethatárain belül van, szemben a szélsőjobb által kínált gyűlölködő és a társadalmi együttélést romboló törekvésekkel. Ez a polgárok sokasága számára például miért nem látható be? Az egyik interjú alanyom mondta azt, hogy Trump egy olyan 13-14 éves ember szintjén beszél angolul, nem egy szofisztikált személyiség, nem tud számokban gondolkodni és számokat pontosan idézni. Még az képest, hogy üzletember volt korábban? Az üzletemberi sikeréről is megvannak sokaknak a véleményei. Volt egy számítás, a Wall Street Journal, nem, a New York Times számította ki, hogyha azt a pénzt, amit az apjától kapott, beteszi államkötvénybe, ma gazdagabb lenne, mint az összes ingatlanbirodalmi és számtalanszor csődbe. Tehát eljátszotta apja vagyonának egy jelentős részét. Nem játszott el, mindesetre nem is túlságosan fialtatta, maradjunk ennyiben, de Trump úgy tud beszélni, miközben amikor 2015 nyarán leereszkedett a Trump Tower luxus lakásából, ahol ő imádja az aranyat, és még a fürdőszobájában is a dolgai arannyal bevontak, leereszkedett a lépcsőn, és elindította a kampányát, és ez az interjú alanyom azt mondta, hogy ő úgy tud beszélni az emberekkel, hogy egy 3 gyerekes kamionos is megérti. És valahol a populista politikának ez a lényege. Akár csak Orbán Viktor. Igen, a populista politikának nem a híreket követő, a politikában, gazdaságban tájékozott embereket kell megnyerni, mert annak az egy embernek ugyanúgy egy szavazata van, mint annak az egy embernek, aki a legvadabb és leghangosabb TikTok videóra azt mondja, hogy nekem ez a politikus kell, rá fogok szavazni. Tök mindegy, hogy egyébként mit gondol, de ez bejön nekem. Ön szerint éppen a tagpártok kíméletlen nacionalizmusa miatt életképes lesz-e az új európai parlamenti alakulat, a Patrióták Európáért, benne a Fidesz-en, ugyanis amíg lesz közös ellenség, nevezetesen az európai mérsékelt jobboldal és a baloldal, kénytelen, kelletlen összezárnak. Na de utána? A Patrióták Európáért az jelenleg egységes, valóban fönnáll a veszélye, hogyha sikeres lesz, akkor ez az egység bomolhat, de senki nem adott volna egy 2 fillért azért az európai választások után, hogy Orbán Viktor, akinek a mesterterve ezúttal sem jött létre, azt a paktumot föl tudja építeni egy ilyen pártcsaláddal, amit Babissal, a cseh Babissal és az osztrák Kiküllel június végén megkötött. Ez a mesterterv ugye az volt, hogy a szélsőjobb előre tör, és annak az élére kerül. Igen, ez az ő mesterterve már második alkalommal. Valóban erősödött a szélsőjobb, de megint nem annyira, mint amennyire ő szerette volna, és a centrumpártok vontak egy ilyen cordon sanitert a Patrióták Európáért köré, amihez egyébként a másik Giorgia Meloni vezette, ha úgy tetszik, szélsőjobboldali frakció is csatlakozott. Tehát mit jelent ez a kordon? Ez gyakorlatilag azt jelenti, hogy a szokásjog az diktálja az Európai Parlamentben, vagy legalábbis mostanáig ez diktálta, hogyha szétosztják a alelnöki pozíciókat, akkor abból
majdnem mindenkinek jut, a marginális kicsi pártokat leszámítva, de mindenképpen jut a harmadik legnagyobb pártszövetségnek, amelyik a Patrióták Európáért, már pedig egyet sem kaptak. És mindebbe belement Giorgia Meloni is, aki elvileg, hogyha azt nézzük, és itt visszatérek ahhoz, amit mondott, hogy mennyire tud megszakadozni egy szélső jobboldali pártpaletta, itt már most megszakadt, mert Giorgia Meloni abszolút együttműködött ebben a dologban, és éppen a héten történt egy másik dolog, ami még szorosabbra zárta ezt a kordonszanitert a patrióták körül. Vannak az Európai Parlamentben úgynevezett interparlamentáris posztok is, amik például az Európai Parlament nevében Afrikával, Dél-Amerikával foglalkoznak. Ott leesett egy-két elnöki, alelnöki bizottsági poszta ennek a pártcsoportnak, amit a héten visszavettek. Tehát miért? Csak. És a Fidesz erre azt mondja, hogy ez hány millió ember szavazatának a megcsúfolása, ilyen demokratikus intézményekben nem történhet. Más szemében a szálkát a sajátokban a gerendát, hát nézzük meg azt, hogy a Fidesz hogyan szorítja ki a politika minden részéről az ellenzéki pártokat. Hát a fagylalt visszanyalt, ha szabad ilyet mondani. Most egy kicsit szűkítve a kört Közép-Európára, Orbán Viktor elképzelése eredetileg ugye az volt, ami sokáig egyébként működött is, hogy a szövetségbe forrt visegrádi négyek élén teremt majd ellensúlyt Nyugat-Európának és az Európai Uniónak. Ön szerint miért nem sikerült a visegrádi négyek szövetségét egyben tartani a magyar miniszterelnöknek? Én azt mondanám, hogy kiismerték őt a partnerek, hogy leginkább a saját céljaira használja őket, de lehet, hogy ön mást mond. Nem, abszolút úgy gondolom, tehát ő önmagának köszönhető, hogy a visegrádi együttműködés szétesett. A csehekkel nem jut egyetértésre. Petr Pavel cseh elnök épp a napokban mondta azt, hogy Orbán egy ilyen notórius kerékkötő, vele nem lehet megállapodásra jutni, tehát a cseheket félretehetjük. Lengyelországban tavaly októberben volt egy kormányváltás, Jaroszlav Kaczynszki helyett visszajött Donald Tusk, aki nem kér ebből az Orbán Viktorból, nem kér ebből az együttműködésből. Egyébként is Lengyelországnak van egyfajta középhatalmi ambíciója az Európai Unión belül. Ő inkább Németországgal, a Weimári háromszögben Németországgal és Franciaországgal szeretne együttműködni, és őt komolyan is veszik. Pontosabban ezt a Lengyelországot komolyan is veszik az Európai Unióban. Nagyon fontos pozíciókat kap ez a Lengyelország, és Lengyelország egy kicsit kikacsingat, ha szabad ilyet mondani a visegrádi négyekből, mert neki ez nem pálya. És beszéljünk a negyedikről is, Robert Ficóról, a szlovák miniszterelnökről. Ő az egyszem szövetségese tulajdonképpen szövetségese, de azért Robert Fico egy furfangos szövetséges, mert ő egészen addig együttműködik Orbán Viktorral az Európai Unióval szembe menni, amíg az nem fenyegeti a pénzeket, amiket Szlovákia megkap. Tehát a Robert Fico is egy furfangos szövetséges. És Ausztria a most győztes szélsőjobb erejével mekkora további támasz lesz Orbán számára Európában? Ideológiailag mindenképpen támogatása lesz a Szabadságpárt részéről Orbán Viktornak, hiszen Kickl ott volt, amikor elindították az útjára a Patrióták Európáért szövetséget. Ő maga nyilatkozta többször, amit egyébként, ha visszatérhetünk a lengyelekre, Jaroszlav Kaczynszki is azt nyilatkozta, hogy ő egy olyan berendezkedést szeretne sajtójogilag, gazdaságilag, politikailag, mint Orbán Viktor. Ezt Kickl is elmondta. Kickl nem került hatalomra, és ha Nehammer néppárti kancellár szándéka érvényesül, akkor nem is fog hatalomra kerülni. Ausztriában már pedig igazi szövetségese Orbán Viktornak mindig az lehet, aki hatalmon van. Mert aki kívül van a hatalmon, az csak beledumálni tud, de cselekedni nem tud szavazni az Európai Tanácsban, mint kormányfő. Tehát hiányoznak azok a fajta jogosítványok, amik ezt a szövetséget valósággá teszik. Ha már Lengyelországot említettük, az utóbbi időben viszonylag kevés hír érkezik onnan, noha rendkívül fontos lenne tudnunk, hogyan sikerült lebontani a Kaczynszki rendszert. Hol tart ebben Lengyelország? Inkább a siker, vagy inkább a kudarc felé halad? Borzasztó nehezen tudja lebontani, tehát az első lépés volt a közmédia vezetőinek a leváltása. Nem a legszebb módon történt, tehát ők sem tartották be azokat a törvényeket, amik élnek. Ezért be lehetett volna tartani? Nem lehetett volna betartani, mert a közmédia médiaszabályozási testületét azt gyakorlatilag leválthatatlanul a Kaczynszki kormány oda beültette. Ezért a társasági törvényt használták föl, amire még a Lengyel Helsinki Bizottság is azt mondta, hogy ez nem igazán kóser.
de minden esetre végrehajtották, viszont van 2 problémája Donald Tusk kormányának, pontosabban 3, és még mondok 4, akkor lesz 7, de 3 mindenképpen van. Az egyik, hogy Andrzej Duda a lengyel államfő, aki vétózhat. Ez egy ilyen félprezidenciális rendszer, tehát sokkal nagyobb hatalma van Andrzej Dudának, mint Súlyog Tamásnak. Visszaküldheti a költségvetést, megvétózhat dolgokat, és annak a felülírásához 3/5-ös 60%-os többséggel nincs a lengyel kormánynak jelenleg. Andrzej Duda 2025 májusáig körülbelül államfő, addig ő gyakorlatilag egymaga ellen tud tartani a kormány törekvéseinek. Akkor beszélhetünk a legfelsőbb bíróságról és az alkotmánybíróságról, ahol ott vannak Kaczynszki emberei, de amikor még olyan alkotmánybíróság volt Lengyelországban, amelyik nem olyan döntéseket hozott, ami Kaczynszkiéknak megfelel, egyszerűen nem hirdették ki a közlönyben, vagyis nem lépett életbe. Most ugyanezzel az eszközzel él Donald Tusk, mert nincs más eszköze. És végül a harmadik akadály az, hogy 3 párti koalícióról beszélünk Lengyelországban, ahol a jobb-középpárt működik együtt egy baloldallal, amelyben van posztkommunista és új baloldal, és a harmadik szereplő pedig egy olyan szövetség, ahol van egy centrista, kicsit katolikus párt, és van egy agrárpárt. Tehát ezt a koalíciót úgy összehozni, ez például az abortusz kérdésében kiderült, hogy hiába ígérte meg Donald Tusk egyik legfontosabb kampánytémájaként, hogy a rendkívül szigorú, Európában legszigorúbb lengyel abortusz szabályozást lazítja. Mai napig nem tudta, mert a koalíciónak hiába van többsége, nincs meg a többségi szavazat. Tehát ez a 3 dolog akadályozza az átalakulás, de szerintem fontolva jól haladnak abban, és egyben példát mutatnak arra, hogy hogyan lehet korlátozott eszközökkel egy illiberális államot leépíteni. A bizalmat nem teszi tönkre Tusk kormánya iránt? A közbizalmat? Ez a fajta fontolva haladás? Nem, mert szerintem a lengyel közvélemény a magyar közvéleménynél tájékozottabb és érettebb ebben az értelemben, sokkal kevésbé hatotta át a populizmus, és elégedetlenek nyilván, főleg a nők voltak elégedetlenek az abortusz döntés után, de látják azt, hogy ez egy sziszifuszi munka. Tehát azt a 8 év alatt azért, ha nem is sikerült Kaczynszkinek egy olyan illiberális rendszert kiépíteni, bár a szándék megvolt rá, mint amilyen Magyarországon kiépült 2010 óta, azért kiépültek olyan bástyák, amiket nehéz lebontani. De nem azt mutatják a közvéleménykutatások, hogy a kormány problémái miatt nőtt volna újra a Jog és Igazságosság párt népszerűsége. Nem, azt mutatják, hogy a helyzet gyakorlatilag változatlan a tavalyi parlamenti választás óta. Menjünk akkor most kicsit délebbre Európában, a Balkánra, ami Orbán Viktor kedvenc vadászterülete, hiszen szoros szövetségben működik az erősen Putyin barát Szerbiával, miközben folyamatosan és megannyi módon támogatta a végül sikertelen szlovén jobboldali Janez Janzát, aki 3-szor volt Szlovénia konzervatív miniszterelnöke. Aztán Orbán 500 millió eurós kölcsönt adott Észak-Macedóniának, ahol legutóbb az általa kimenekített Gruevski jobboldali pártja nyert, nem beszélve Bosznia szakadár szerb vezetőjéről, Milorad Dodikról, aki iránt kitüntetett figyelemmel van a magyar kormányfő, hogy a pénzügyi támogatásáról már ne is beszéljek. Ön szerint mit akar Orbán Viktor a Balkánon? Szövetségeseket és potenciális szavazatokat. Szerbia ott toporog, bár nagyon nem nyitogatják előtte az ajtót az Európai Uniós tagság előszobájában. Az Európai Uniónak sokan mondják azt az EU-n belül és kívül is, hogy többféle szempontból a Nyugat-Balkán előtt meg kellene nyílnia, legfőképp Kína és Oroszország nyomulása miatt, mert ők is jelen vannak, és egyre erősebben jelen vannak a Balkánon. És ez azt jelenti, hogy ha most az ön által sorolt politikusok kerülnek be úgy az Európai Unióba, hogy ott részt vesznek az Európai Tanács ülésén, az mind egy szövetséges, mert ugyan a nagy tagországoknak befolyásuk van, és nagy befolyásuk van Spanyolországnak, Franciaországnak és Németországnak, most már Nagy-Britanniának nyilván nem az Európai Unióban, azért amikor minden szavazat számít, akkor a legkisebb is számít. És bizony, hogyha ezek az országok bekerülnek az Európai Unióba, és ott esetleg egy olyas valaki párt vagy személy van hatalmon, akivel kapcsolatban Orbán Viktor már 20 éve
vagy 10 éve fölépítette a szövetséget, azok nyilván a kapun belül is a szövetségesei is lehetnek, és ez jól jönne neki. Tehát Európai Uniós terveinek realizálásához szövetségeseket keres, de honnan nézzük, hogy ott van Oroszország, amely szintén azért a Balkánra veti vigyázó tekintetét. Oroszországnak Magyarország egyre inkább azért a szövetségese, kimondottan vagy kimondatlanul. Szóval, ha így nézzük, akkor segíthet Oroszországnak abban, hogy támogatja Vučićot Szerbiában, aki orosz barát, támogatja Dodikot Bosznia északi részén, aki orosz barát és szerb barát, és olyan erőket támogat, akik Oroszország felé pozícionálják magukat. Egyébként ezek hol a szlovénoknak, hol a szakadár szerbeknek nyújtott magyar hitelek, kölcsönök és egyéb támogatások az itthoni büdzséből nem hiányoznak? Tehát nem arról van szó, hogy akár hazai forrásból, akár visszafizetendő kínai hitelből Orbán Viktor, nem tudom jobb szóval illetni, úgymond világvezetői ambícióit is pénzeli, de legalábbis szélsőjobbos szövetség építéseit finanszírozza Magyarország így módon. A költségvetésnek, főleg ebben a helyzetében a magyar költségvetésnek nyilvánvalóan hiányzik ez a pénz, főleg, hogy az Európai Uniós pénzekből azt hiszem 20 milliárd euró van felfüggesztve. Jön kínai pénz, ami nem biztos, hogy olyan feltételekkel jön, amilyenekkel az észszerű lenne, miközben a bevételhiánnyal küzd a magyar költségvetés, és ebben az esetben ezek a hitelek gazdaságilag indokolhatatlanok. Valóban arról lehet szó, amit mondott, hogy ez egyfajta, én inkább azt mondanám, hogy klientúraépítés, vagy pozícióépítés, és nyilván kizárólag politikai indítatások, mint sem a megtérülésért történnek. Ugye a Balkán elsősorban Putyin, sőt Kína vadászterülete, hogy erről már beszéltünk is. Ezzel kapcsolatos is az Európai Unió dilemmája a balkáni országok tagfelvételével kapcsolatban, vagy mi másért húzza a felvételüket az Unió? Az Unió megcsömörlött a bővítéstől, és ebben Orbán Viktornak elég nagy szerepe van. Tehát ha az Unió központjában, Brüsszelben a politikusok belegondolnak abba, hogy itt van nekünk Orbán Viktor tüskének a köröm alatt, akarjuk mi Vučićot? Akarunk további felforgató elemeket? Nyilván a mérleg másik serpenyőben pedig az áll, amit említett, hogy Oroszország és Kína pont ezen a részen nyomul be Európa felé, és mérlegelni kell az EU-nak, hogy jobb lenne ezt a régiót hozzánk kötni, mint sem hagyni akár ütközőzónának, akár orosz és kínai befolyási területnek. Ez egy nagyon nehéz kérdés. Ugyanakkor az is egy nehéz kérdés, hogy most olyan önálló országokról beszélünk, amelyek Jugoszlávia részei voltak valaha. Történelmi léptékkel nézve nagyon kevés idő telt el azóta, hogy a jugoszláviai polgárháború következtében ezek az országok önállóvá váltak. Rengeteg feszültség fönnmaradt. Ne menjünk túl messze Koszovó és Szerbia között, amelyik a szerb alkotmányban azt hiszem még mindig benne szerepel, hogy Koszovó Szerbia része. Bosznia gyakorlatilag egy mesterségesen létrehozott állam 3 közösségből, ahol mindig recseg-ropog, Dodikkal és Dodik nélkül is. Albánia és Szerbia között rossz a viszony. Tehát egy csomó olyan feszültség van, amiben megint csak bele tud gondolni az Európai Unió, hogy akarom én ezt? És még van egy érdekes tényező ennek a dolognak, hogy Koszovót az EU 5 tagállama nem is ismeri el diplomáciailag. Tehát akkor megint fölmerül az, hogy hogyan lehet egy Európai Uniós integrációt lebonyolítani úgy, hogy a 27 tagországból 5-nek nincsen diplomáciai kapcsolata azzal az országgal, ami Koszovó. Tehát nagyon-nagyon bonyolult ez a balkáni dolog, és nem csak Orbán Viktor teszi bonyolultá, ő csak ront a helyzetem. De ha már itt tartunk, ön hogy látja, a puskaporos hordó ma is a Balkán, és akik esetleg erre játszanak, mit kockáztatnak, illetve mit nyerhetnek? Nem gondolom, hogy a Balkán abban az értelemben puskaporos hordó lenne, mint az első világháború előtt. Európa reményeim szerint tanult ezekből a brutális világméretű konfliktusokból, de vannak azok a feszültségek, amiket soroltunk. Hát ha Koszovó és Szerbia még mindig össze tud veszni azon, hogy milyen rendszámok kerülnek az autókra, akkor ott azért valami nincsen rendben. Tehát ezek a feszültségek, ezek még hosszú évek kellenek, hogy elmúljanak. Ezért vagyok én önnél sokkal pessimistább ezt illetően. Igen, lehet, hogy én egy kicsit optimistább vagyok, de én sem számítok arra, hogy ez a következő 15-20 évben olyan mértékben normalizálódik, ahogy mondjuk Franciaország és Németország viszonya normalizálódott, miközben 2 világháborút vívtak meg egymással.
Akkor most beszéljünk kérem Ukrajnáról. Azon ugye nem igen lehet vitatkozni, hogy Putyin háborúja a nemzetközi alapnormák felrúgását jelenti. De mennyire voltak stabilak ezek a normák, ha egy nagyhatalom, azaz Oroszország dönthetett úgy, hogy felrúgja ezeket a nemzetközi alapnormákat? A jugoszláv polgárháborúban Srebrenicánál és máshol a szerbek súlyos atrocitásokat végeztek, és Szerbia népirtást hajtott végre, akkor az Egyesült Államok megtehette azt, hogy a NATO kötelékében légitámadással rendet tett. Mert Szerbia egy olyan ország volt, amelyik úgy lépte át ezeket az ön által említett nemzetközi normákat, hogy vele lehetett konfrontálódni. Bár sokan ezt hivatkozási alapnak tekintik, hogy akkor miért nem lehetett ugyanez a joga Oroszországnak Ukrajnával szemben? A nemzetközi jog egyikre sem adott felhatalmazást, de mivel Európa tehetetlen volt a szerb népirtás ügyében, valakinek be kellett avatkozni, ezt az Egyesült Államok és a NATO magára vállalta. Oroszország ugyanazzal indokolja, amivel indokolnak 1000 dolgot, hogy Ukrajnában írtják az oroszokat és üldözik az oroszokat. Ez egy nagyon ingoványos talaj, mert a nemzetközi jog lefektet szabályokat, de mindig talál egy agresszor egy olyan példát, amivel megindokolják a megindokolhatatlant. Ön szerint Putyin miért vitte bele országát egy ilyen háborúba, és hol számított rosszul, amikor ezt eredetileg ugye néhány napos villámháborúként képzelt el, amelyben gyorsan eljuthat Kijevig, és felszámolhatja Ukrajnát, mint szuverén államot? Putyin úgy gondolta, és változatlanul úgy gondolja, hogy voltak ezek a színes forradalmak, voltak Grúziában, és főleg voltak a Majdanon, Ukrajnában, amelyek megdöntötték azt a rendszert, amelyik Oroszország és Moszkva párti volt, és ő ezt úgy értékelte, hogy a NATO, a Nyugat és az Egyesült Államok egyre inkább közeledik a határaihoz, egyre inkább fenyegeti azt az érdekszférát, amit én a magaménak érzek, és eljutott arra a pontra, hogy azt mondta, hogy alkalmasnak látja az időt, a helyszínt és egyáltalán a megoldást arra, hogy katonai eszközökkel lépjen föl. Ami pedig Putyin számításait illeti, valóban ő arra számított, hogy az inváziós hadsereg meg sem áll Kijevig, Kijevből elmenekül Zelenszkij, oda beállítanak egy olyan kormányt, ami orosz párti, és majd a Nyugat ezt valahogy lenyeli, hát lenyelte már a Krím visszavételét is, miért ne nyelné le ezt, és akkor Obama volt, most Biden van, majd ő is lenyeli, és egyébként, ha katonai elemzéseket olvasunk erről, akkor sokan azt mondják, hogy volt is a 3 napos háborúra esély. Ha a Hostomeli repülőteret a kommandósoknak sikerül elfoglalni, és elindul egy katonai légihíd Oroszországból oda, akkor Kijevet valóban el tudják foglalni 3 nap alatt, de hát még nem láttunk olyan háborút a világtörténelemben, ami a terveknek megfelelően alakult volna, és ez sem így történt. És lett volna módja Zelenszkij ukrán elnöknek arra, hogy tárgyalásokkal, különalkukkal, meg amire sokan a tájékozatlanok közül mostanában utalnak, megelőzze ezt a háborút? Ön erről mit gondol? Olyan követeléseket támasztott Putyin Ukrajnával szemben, ami Ukrajna szuverenitását korlátozta volna. Ezt az adott ország elnökének baromi nehéz elfogadni. Tehát most képzeljük el, hogy jönne egy ország, és Orbán Viktortól azt követelné, hogy te legyél semleges, tedd meg ezt, meg azt, meg azt. Nyilván nem tenné meg. A háború februári kitörése után röviddel, április táján voltak tárgyalások, amikor Ukrajna rendkívül szorult helyzetben volt, és a Nyugat még nem tudta, hogy mit csináljon, ahol létezett egy olyan béketerv, kezdeményezés, hogy Ukrajna semleges marad, Ukrajna deklarálja, hogy soha nem fog belépni a NATO-ba, és ezt az Egyesült Államok és a NATO is tiszteletben tartja, és ezzel a dolog lerendeződik, ebből soha nem lett semmi. Hogyha olvassa az ember még a nyugati diplomáciai szaklapokat, és mint a Foreign Affairs, abban is szerepel ez a verzió, hogy valóban fölvetődött, de amennyire a diplomáciai forrásokat olvastam, hogy az ukránok még csak hajlandóak sem voltak tárgyalni erről, nem vették komolyan, nem került fel a napirendre, nem lett belőle semmi. Ugye a Nyugat keze itt meg van kötve, mert ugyan szankcionálhat, megpróbálhatja elszigetelni az orosz gazdaságot, szállíthat fegyvert Ukrajnának, támogathatja pénzügyileg, gazdaságilag az országot, hogy ne roppanjon össze, de a háborúban nem léphet be, nem lehet hadviselőfél. Azaz
Az a nyugat felelőssége, hogy ne robbanjon ki újabb világháború. De valójában mire elég ez? Arra biztosan elég, hogy drasztikusan lassítsa, mert mint látjuk, jelentősen lassította az egész háborús tervek kivitelezését, de arra elég-e, kérdezem öntől, hogy valamikor megállítsa, pláne visszavonulásra kényszerítse Putyint? Ez a támogatás egyelőre arra elég, hogy lassítsa az orosz támadást, és megakadályozza azt, hogy Ukrajna kiszolgáltatott helyzetbe kerüljön. Az sokat segítene, amiről még mindig nem született döntés, hogy ezeket a rakétákat, amiket a britek és az amerikaiak átadtak az ukránoknak, azokat milyen lőhetik be orosz területre, mert technikailag ezek a rakéták alkalmasak 300 kilométerre túl belőni. Ezt nem engedik meg nekik az amerikaiak és a britek egyenlőre. Ez nagy szerepet játszana abban, hogy az orosz utánpótlási és logisztikai vonalakat tudják támadni, és ezzel megnehezítsék az oroszok helyzetét a fronton. De erre nem született megállapodás, pont azért, amit említett a kérdésben, hogy a nyugat nagyon óvatos, Putyin mindig fenyegetőzik az atommal, legutóbb már a nukleáris doktrinát is átírta. És Biden most is megmondta, amikor Zelenszky az ENSZ közgyűlése alkalmából Amerikában járt, hogy ez a döntés még nem született meg arról, hogy be lehet lőni 300 kilométerre Oroszországba. De megszülethet? Van arra valamiféle remény? Mindenki azt mondta, hogy Ukrajna nem fog kapni F-16-ost. Mindenki azt mondta, hogy Ukrajna nem fog kapni modern amerikai légvédelmi rakétákat. Mindenki azt mondta, hogy Ukrajna nem fog kapni modern amerikai tankokat. Megkapta. Németország, amikor kirobbant a konfliktus, még leginkább páncélsisakokat akart szállítani Ukrajnának, most már rakétákat is szállít. Tehát ezek a vonalak, ahogy a orosz vörös vonalak mindig változnak, ezek a nyugati támogatási vonalak is mindig mennek egy kicsit előbbre. A szándék már megvan arra, hogy ezt lehetővé tegyék, ezért volt Putyin legújabb fenyegetés az atombombával és a nukleáris fegyverekkel. A döntés még nem született meg. Bár mondjuk Putyin fenyegetés az atombombára vonatkozóan, éppen valamint azt olvastam, hogy csak a háború kezdetében, tehát 2022-ben... Egy év alatt 230 Egy évben 234-szer hangzott el, különböző módozatokban az atomfenyegetés. Vagy ő Medvegyev, vagy valaki a propagandagépezetből, ez kicsit leértékeli a dolgot, hála jó Istennek, mert senkinek nem hiányozna az, hogy orosz taktikai atomfegyverek megjelenjenek a fronton. A beszélgetésünk korábbi részében már idézett Timothy Garton Ash, brit történész arra a kérdésre, hogy az orosz-ukrán háború tekintetében milyen prognózist lát, azt feleli, hogy idézem, garantálni kell Ukrajna területéből annak a 4/5-nek a biztonságát, amelyet a kormány az ellenőrzés alatt tart. Ehhez kell a NATO tagság. Ha a 32 NATO tagállam közül nem mindegyik szavazza meg, külön kétoldalú megállapodásokkal kell ezt garantálni, Lengyelország, Franciaország, Németország és az Egyesült Államok közreműködésével. Egy közvéleménykutatás azt mutatja, hogy Ukrajna többsége, ha vonakodva is hajlandó lenne elfogadni a területi veszteséget a biztonságért cserébe és az Európai Uniós tagság reményében. Ha ebben közreműködik Magyarország, neki is és az Európai Uniónak is sokkal barátságosabb szomszédja lesz. Hogy teljesen reálisnak tartom-e ezt az utóbbi változatot, nem merném állítani, hogy igen, de emellett kell érvelni, el kell magyarázni az embereknek, mi a vereség ára. Ön ehhez mit szól? Az úgynevezett realista külpolitikai vonalban elindult egy olyan gondolkodás, hogy ezt a konfliktust ezen a ponton lehet, hogy le kellene és érdemes lenne zárni a további emberveszteség miatt, úgy, ahogy Timothy Garton említette és ön felolvasta, hogy Ukrajnának a remények szerint átmenetileg le kell nyelni egy területi veszteséget, ami a háború realitását tükrözi, és az Ukrajna döntő többségének, területileg, politikailag, mindegy, hogy nevezzük, annak meg kell adni a NATO tagságot és az EU tagságot. Ez egy borzasztó hosszú folyamat, és valóban a NATO-ban a konszenzus érvényesül, tehát ha mondjuk Magyarország nemmel szavazna egy ilyen megoldásra, akkor valóban ezek a kétoldalú biztonsági megállapodások, vagy akár többoldalú biztonsági megállapodások lépnének életbe. Sokszor példaként emlegetik az NSZK-t és az NDK-t, hiszen ott is létrejött egy olyan szövetségi rendszer, amelyiknek az egyik fele ide tartozott, a másik fele oda tartozott.
Megint csak azt mondom, hogy szörnyű és szomorú dolog ilyenekről beszélni, de a realista külpolitikai megfontolásokban most ez a megoldás, vagy ennek a megoldásnak a lehetősége fölmerült. Számos szakértő szerint Putyin csak azt tartatja vissza a háborús konfliktus kiszélesítésétől, ha a nyugati világ egységes marad vele szembe. De arról ön mit gondol, kifáradhat-e a nyugat ebből a szempontból? Már ki is fáradt, tehát azok a pártok, akikről a szélső jobboldal kapcsán beszéltünk, nem mind, de többen közülük, például a német AfD, az osztrák Szabadságpárt, vagy a magyar Fidesz kifejezetten azt akarják, hogy a szankciók Oroszországgal kapcsolatban szűnjenek meg, amellett vannak, Ukrajna támogatása csökkenjen, mert ennek nincs értelme. Egyébként ennek Amerikában is van támogatottsága, hogy csak pénz kidobás Ukrajnát támogatni, egyébként is az messze van, és az európaiak dolga. Tehát igen, mérnek a közvéleményben, és van a politikában is egyfajta belefáradás ebbe a konfliktusba, amely 2022. februárja óta tart, és Európában valóban semmilyen súlyos, semmilyen hosszú háborús konfliktus második világháborút követő időszakban nem volt. Sokféle tekintetben a nyugati országok elfáradtak, töredezetté vált a politika ebben a tekintetben nyugaton. Mostanában itt-ott azt is lehet olvasni, hogy Európa stratégiai vezetését kiszervezték, átjátszották Amerikának. Ön szerint ez így van-e, és lehetne másként, tehát például, hogy ne az Egyesült Államoknak legyen kulcsszerepe Ukrajna támogatásában, a háború lezárásában, hanem Európa is meghatározó fél legyen ebben? Hát Donald Trump ezt nagyon szeretné, hogyha nem Amerikának kellene $10 milliárdokat költeni Ukrajna támogatására. Európa viszont erre nem képes. Katonailag meg aztán végképp Európa nem lenne képes támogatni úgy Ukrajnát, ahogy Amerikát. Amerikából kritikaként szokták megfogalmazni, hogy amikor véget ért a hidegháború, és elkezdték leépíteni Európában a hadseregeket, meg a katonai költségvetést csökkentették, és építették a jóléti államot, ezzel egyúttal el is hanyagolták a hadsereget. Amikor kirobbant az ukrajnai háború 2002-ben, akkor Németországban és Németországról sokszor leírták, hogyha végigvennék a Bundeswehr felkészültségét, a német hadsereg felkészültségét, emberi állományát, katonai felszereltségét, nem alkalmas arra a feladatra, amilyen feladatra alkalmasnak kellene lennie, és azóta Scholz meghirdetett egy 100 milliárd eurós haderőfejlesztési programot, az még igazándiból el sem indult, és minden ilyen programnak, főleg, hogyha egy olyan helyzetből kell visszahozni egy hadsereget, mint a németet, ami sokkal jobb helyzetben van, mint mondjuk a magyar hadsereg, vagy sok más hadsereg, de önmagához képest nincs jó helyzetben, az nem 2 évbe kerül, hanem 10-be. És itt állunk egy 2022 óta folyó katonai konfliktussal. Tehát akkor szükségszerűség volt ez a kiszervezés idézőjelben? Szükségszerűség volt ez a kiszervezés, mert rövid távú problémákra csak hosszú távú megoldásokat tud Európa fölajánlani, és Amerika pedig ott áll azzal az irtózatos nagy hadseregével, katonai költségvetésével. Az, hogy Ukrajnának megszavaznak $60 milliárd Amerikában, az egy $900 milliárd katonai költségvetéshez képest apró pénz. Európa pedig nem engedheti meg magának, ez a különbség. Az orosz-ukrán háborúval kapcsolatban a nyugati világban kialakult az úgynevezett béketábor, kifejezetten szélsőjobboldali politikusokból, Orbán Viktorral az élen, és most csatlakozik a szeptember végi választásokon nyertes osztrák Szabadságpárt, amely ugyancsak kitartóan Putyin párti és szigorúan Ukrajna ellenes. Látszik-e valamiféle közös érdek a Putyin pártiak álláspontja mögött, mert azt én őszintén szólva kötve hiszem, hogy pusztán ideológiai okokból támogatnák az agresszív orosz hatalmat? Látszik közös álláspont köztük, de csak abban, hogy ők úgynevezett békepártiak. Ezer más dolog mellett ebben talán egyetértenek, az indokaikat nem ismerem, milyen mögöttes szándékaik vannak, de valóban véget akarnak vetni ennek a konfliktusnak. És megint visszatérnék arra, amit beszéltünk arról, hogy a hatalom mit csinál a szélső jobboldali pártokkal. Hiszen Giorgia Meloni nem volt ukrán barát korábban. Hatalomra került, változtatott a pozíciója, mert a hatalom, megint csak azt tudom mondani, egészen más, mint a kampány. Marine Le Pen kifejezett, ő ugye finanszírozást is kapott nem csak Magyarországtól, hanem Oroszországtól is. Ő kifejezetten orosz barátnak tűnt, és ahogy sasszézik, ő is próbál
ugye most még jobban szerepelt az elnökválasztáson, és a pártja kifejezetten jól szerepelt a parlamenti választáson, tehát ahogy ő is közeledik a hatalom felé, megint csak azt tudom mondani, amit korábban, módosul az álláspontja, teszem hozzá, hál' Istennek. Nem mellesleg, most idehozok valamit, ami ennek egy oldalága, de fontos, hogy szóba hozzam. Én azt mindig elképedve figyelem, hogy az esetek óriási többségében a magyar sajtó nem kényszeríti rá az úgynevezett békepárti politikusokat, hogy ne csak a békét szajkózzák, legyen béke, kössön békét a háborúzó orosz és ukrán fél, stb., hanem hogy fejtsék is ki ezek a nagy békepárti politikusok, hogy mit értenek ezen a békén. Legutóbb például Tar Zoltán, a Tisza Párt európai parlamenti delegáció vezetője közölte, fontos, hogy Ukrajna mielőbb szabaduljon a pusztításból, de nem kellene a nyugatnak fegyverszállításokkal hozzájárulni a háború meghosszabbításához és kiterjesztéséhez, mondta ő. És senki az égvilágon nem kérdezte meg tőle sem, hogy szerinte mit jelentene, ha Ukrajna nem kapna fegyvereket, azaz kapitulálna. A megszállt területek feladását, vagy esetleg Kijev átengedését is az oroszoknak, és mi legyen a félig elpusztított és kivéreztetett országgal. Győzzön Putyin, hajtsa hatalma alá egész Ukrajnát, Európa meg Amerika pedig humanitárius okokból állítsa helyre az oroszok által megsemmisített életlehetőségeket Ukrajnában, vagy végleg hagyják a sorsára a Putyin kezére került országot. Ezeket soha nem kérdezik meg ezektől a nagy békekövetelőktől. A Tisza Párt az a kivétel, akit talán még meg is lehetne kérdezni, de ők szerintem még maguk sem tudják, hogy mit akarnak, és folyamatosan igazodnak ahhoz, amiről úgy vélik, hogy a szavazótáboruk számára elfogadható. Ez az egyik dolog, a másik dolog pedig a kormányzati politikusok békepártiságáról, akik kérdezhetik őket, azok a kormányzati sajtóban dolgozó emberek, azok nyilván nem fognak kérdéseket föltenni erről. És én nem csak rájuk gondolok, én ezt kifejezetten figyelem, hogy a demokratikus sajtóhoz tartozó újságíró is mondjuk a kormány sajtótájékoztatókon, vagy a kormánytájékoztatókon, miközben ott békéznek egyre másra, nem kérdezik meg, hogy mondják már végig ezt a folyamatot. Mert akkor ugyanis lelepleződnének, hogy a semmibe torkolik, vagy az agresszor mellé állva foglalnak állást. Amennyire tudom az elbeszélésekből, ott korlátozottan lehet föltenni kérdéseket. Lehet, hogy megunták az egyenválaszokat. Én azt is el tudom képzelni, mert hogyha meghallgatjuk azokat a politikusokat, akikről beszél, kormányzati politikusokat, és a békepártiságokat hangoztatják, hát ön meg én is le tudnánk írni 5 mondatban, amit ők mondanak, mert már annyiszor hallottuk. Egyébként a békepártiak békének megvalósulása esetén mi lenne a garancia arra, és akkor fordítsuk komolyra, hogy Putyin némi erőgyűjtés után nem terjeszkedne tovább? Ahogy felrúgta az 1994-ben Ukrajna ügyében aláírt budapesti memorandumot, miért ne rúgná föl, vagy miért ne rúghatná föl bármilyen, akár neki kedvező, akár neki kedvezőtlen béke megállapodást? Putyinnál semmi garancia nincs. A másik rövid válaszom pedig a NATO tagság. Igenis foglalkoznak a nyugati híradások szerint azzal a gondolattal, amit Timothy Garton is felvetett. Ott a garancia, a biztonsági garancia maga a NATO tagság lenne, hiszen Putyin nem hülye. Egy dolog Ukrajnát megtámadni, egy másik dolog egy NATO tagországot megtámadni, mert rögtön érvénybe lép a NATO alapszerződés 5. cikkelye, ami a kollektív önvédelemre kötelezi. Nem is csak feljogosítja, de kötelezi a tagállamokat abban az esetben, hogyha megtámadott ország ezt kéri. Na de Putyin úgy gondolja, hogy hagyná, hogy Ukrajna NATO tag legyen? Lehet, hogy ő abban bízik, hogy van neki egy olyan barátja, aki ezt megakadályozza. Orbán Viktorra gondol? Igen. Tehát ő gondolhatja azt, hogy Orbán Viktor, ahogy a NATO-ukrán együttműködést gátolta Ukrajna ügyében, nem tudom, hogy Orbán Viktor eddig elmenne, de Putyin ettől még feltételezheti. De ebben a kérdésben nem osztottak Putyinnak lapot, hogy most egészen hétköznapian fogalmazzak. Ez látszott a svéd-finn NATO tagságnál. Hát gondolom Putyin a maga biztonságpolitikai gondolkodásában a háta közepére kívánta azt, hogy a vele 1300 kilométeres határral rendelkező Finnország belépjen a NATO-ba. Nem akarta. Megtörtént. Hozzáteszem, azt a tagságot is szabotálta Orbán Viktor egy jó darabig. Tehát Svédország és Finnország egy boldog, békés, semleges állam volt egészen az ukrajnai konfliktusig.
Nem is hiszem, hogy Putyinnak különösebb baja volt vele, de abban a kérdésben sem osztottak neki lapot, és hogyha megszületik egy olyan megállapodás, amiről Timothy Gartonás is beszélt, és mondjuk gyorsított eljárással fölveszik Ukrajnát a NATO-ba, akkor rögtön mögé kerül a NATO garancia. Lát erre egyébként esélyt? Sok mindenre nem látott az ember az esélyt 2022. januárjában, ami megtörtént, és sok mindenre nem lát. Most ez egy kicsit dodonai válasz lesz, elnézést kérek. Sok mindenre nem látunk már esélyt, ami megtörtént. Európa ebben az értelemben is valószínűleg tanult abból, hogy a budapesti memorandumban adott garancia Ukrajnának nem volt elég. Megtörtént a Krím, megtörtént 2022. februárja. Most olyan biztonsági garanciákat kell adni Ukrajnának, ha létrejön tényleg egy ilyen megoldás, amit Timothy Gartonás is említett, amik valódiak. A Financial Times szerint van még egy következménye ennek az orosz-ukrán háborúnak, az új fegyverkezési verseny, amely a gazdasági lehetőségek elhárdálását jelenti, csökkenti az életszínvonalat és növeli a katasztrofális háború veszélyét. Ön ezt a kérdést hogy látja? Ez mindig is így volt, tehát hogyha azt nézzük, hogy a hidegháború idején az Egyesült Államok vagy a Szovjetunió, vagy beszélhetünk a NATO tagországokról, a GDP-nek a mekkora arányát fordította fegyverkezésre, ahelyett, hogy építette volna a jóléti államot, vagy a Szovjetunióban a szocializmusnak nevezett valamit, akkor valóban egy hatalmas árat fizetett érte mind a két fél. Valóban volt egy békaosztalék a 90-es évektől egészen mondjuk a 2000-es évek közepéig, amikor lehetett költeni szabadabban olyan szociális és jóléti intézkedésekre, amik az emberek életét jobbá teszik. A Stockholmi Békekutató Intézet évről évre nyilvánosságra hozza a statisztikákat az egyes országok katonai költségvetéséről, és most az látszik, hogy a trend újra elindult fölfelé. Magyarul tehát egyre többet költ minden állam. Költ, nominális összegben is célokra. egyre többet költünk, és a GDP arányában is. Hogyha most azt vesszük, hogy az a Lengyelország, amelyik nemrég még a GDP 1%-at költötte a katonai költségvetésre, addig jövőre a 4%-át fogja költeni. Éltanuló lesz a NATO-ban, de az a GDP 4%-a az egy olyan összeg, amiből legalább 2% pontnyi mehetne másra is. Na akkor itt most mindössze 30 másodperc erejéig kiszünetet tartunk a beszélgetésben, de aztán fél perc után jövünk vissza, folytatjuk a beszélgetést, mert sok témánk van még. A világ szépségei felfedezésre várnak. OTP Travel, mert biztosan utazik. Váltsd a családi álmokat, a saját utadat és a szenvedélyedet valóra. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra! Új Nissan Juke Hybrid. Próbáld ki! Ismét itt vagyunk Nagy Gáborral, a Heti Világgazdaság című lap vezető szerkesztőjével. Visszatérve a világrend változásához, azt kérem, hogy magyarázza el nekünk a mögöttes indítékokat, hogy mi a közös hajtóerő Oroszország, Kína, Irán világuralmi törekvései mögött. Miféle belső igény hozza létre Közép-Ázsiában a Türk Államok Szövetségét, amelynek természetesen Orbán is aktív részese. Nem arról van ez szó, hogy a kis és nagy diktatórikus berendezkedésű országok akkor érzik biztonságban a saját belső hatalmukat és elnyomó rendszerüket, ha megpróbálják egyed uralkodóvá tenni világméretekben is a saját uralmi modelljüket, tehát ha kiírtják az alternatívákat. Nekik nincs meg az erejük ahhoz, hogy egyeduralkodóvá tegyék az általuk gyakorolt autokratikus berendezkedést. Nincs meg az erejük, ha összeállnak. Hát azért ide nagyon nagy országok is ebbe a körbe tartoznak. Hát beszéltünk Kínáról, beszéltünk Oroszországról, de azért még Indiát is ide számítanám. India és Kína esetében több az, ami szétválaszt, mint ami összetart. Bármennyire is erős ez az ország sor, amit felsorolt, arra én nem tartom őket elég erősnek, hogy kiírtsák a liberális demokráciát a világon. Viszont az igaz, hogy ők úgy érzik magukat komfortosan, hogyha a maguk illiberális berendezkedését senki nem háborgatja. Tehát Kína úgy érzi magát komfortosan, hogyha nem szólnak bele abba, hogy Xinjiangban mi történik az ujgurokkal.
nem kérik számon az emberi jogokat. Oroszország akkor érzi magát komfortosan, hogyha Ukrajnával azt csinál, amit akar. Észak-Korea akkor érzi magát komfortosan, hogyha ő a nukleáris programját végrehajtatja, atomrakétái lesznek, atomtörtetei lesznek, és a határtól 50 kilométerre lévő Szöult fenyegetheti. Irán akkor érzi magát komfortosan, hogyha a maga vallási teokráciáját működtetheti, és lehetőleg senki nem szól bele abba, hogy a nők viseljenek-e hijabot vagy sem. Ők így komfortosak, és emiatt keresik egymás társaságát. A türk országok az egy másik kérdés. Én úgy gondolom, hogy a türk szövetség az kicsit azért is alakult meg, mert az a régió a Szovjetunión belül mindig is egy kicsit határvidék volt a földrajzi elhelyezkedésénél fogva is, meg a népességénél, a vallásánál fogva is. Ők most viszonylag természetes módon igyekeznek összefogni, és akkor bejön a képbe Törökország, amelyik egyrészt nyelvi és vallásbeli közösséget érez ezekkel az országokkal, hogy mi mit érzünk, azt én nem tudom, ezt Orbán Viktortól kell megkérdezni. Talán a kipcsák rokonságot, nem? Ha csak úgy nem, de Törökország mindenféleképpen érez egy ilyen kötődést, jogosan hozzáteszem, mind nyelve, mint vallási szempontból, ugyanakkor Erdogan elnök is igyekszik szövetségeseket keresni, befolyási zónát keresni, és erre készen kínálják magukat a türk államok. De mondom, ezeknek az autokráciáknak én úgy gondolom az az érdeke, hogy ők maguk között és magukban komfortosan érezzék magukat, és a nyugat ne szóljon bele, ne erőltesse rá a liberális demokráciát. Ők abból nem kérnek. Mert a gazdasági, geopolitikai érdekeken túl alapjában itt arról van szó, gondolom én, tehát az a tét, hogy mit tekintünk emberhez méltó életnek. Mert van itt egy civilizációs fejlődés, a nyugati világé, amelynek egyre nagyobb embertömegek váltak a részévé az évszázadok során. Persze nem kis konfliktusok, drámák és harcok árán kerültek ebbe a helyzetbe, hogy fizikailag és lelkileg is biztonságban a saját döntésük és ízlésük szerint külső egzisztenciális és hatalmi kényszerek nélkül élhessenek. És a kérdés ez idő szerint az, hogy ezt értéknek tekintjük-e vagy sem, egyúttal az a tét is, akarunk-e mi európai polgárok továbbra is a lehető legkevesebb külső kényszer nélkül élni, vagy elfogadjuk, hogy a szovjet rendszer után most kínai, orosz vagy mondjuk orbánista módon éljünk, totális vagy félig meddig állami uralom és megfigyelés alatt. Szeretnénk európai polgárokként európai módon élni, úgy, ahogy azt elképzeltük a rendszerváltás idején és a rendszerváltás után. Ebből a szempontból viszont némileg kiózanító, vagy legalábbis egy más perspektívát felmutató interjúm volt egy japán professzorral, aki Kína szakértő volt, és elmagyarázta nekem részben az ázsiai szemléletet, részben a kínai szemléletet. Akkor került a nemzetközi sajtónak az érdeklődése közepébe ez a social credit rendszer Kínában, amikor az állampolgárokat osztályozzák, nem csak megfigyelik, hanem osztályozzák is, az szerint, hogy viselkednek. És amikor én ezt kérdeztem a japán professzortól, aki Kínával foglalkozik, hogy az európai polgársággal és az európai szabadságjogokkal az finoman fogalmazva sem fér össze, hogy az állam engem osztályoz, és bizonyítványt állít ki rólam, és azt mondta a japán professzor, és próbálta velem európai polgárral, hogyha úgy tetszik megértetni, hogy a kínaiak ő szerinte és az ő benyomásai szerint másképp gondolkodnak, mindig is egy császár uralma alatt éltek, hogy azt a császárnak hívják, vagy kommunista párt főtitkárának, az a társadalom szempontjából mindegy. Ez a társadalmi kreditrendszer, ez előnyöket ad, és neked semmi más nem kell csinálni, csak viselkedj jól. És ha rendesen fizeted a tartozásodat, ha nem bírálod a kommunista pártot, hanem elismered annak a vezető szerepét, ha nem tartasz kapcsolatot ellenzékiekkel, és ha egyáltalán nem viselkedsz rosszul, akkor te kedvezőbb hitelt kapsz, előbbre jutsz a karrieredben, fölszállhatsz a gyorsvasutakra, kapsz repülőjegyet. Ez egy olyan ár nagyon sok kínai számára, hogy ez oké. De nekem ez európaiként nem oké. És ő nekem próbált elmagyarázni, hogy de ez annak a 100, 200, 300, 400 millió kínainak, aki azt látta, hogy 20 év alatt kiemelkedett a szegénységből, ez oké. Hogyha az állam azt akarja, hogy én ne vonjam kétségbe, hogy a kommunista párt a vezető hatalom az országban, akkor nem fogom kétségbe vonni, viszont boldogulok. És itt kanyarodunk vissza, amiről beszéltünk, hogy az egyik mód a liberális demokrácia, ahol tökéletesen érvényesülnek, vagy közel tökéletesen érvényesülnek a
az egyéni szabadságjogok. A másik modell a kínai modell, amelyik azt kínálja, hogy én garantálok neked egy gazdasági növekedést, én garantálom neked azt, ami miatt Európában a fiatalok kiábrándultak, garantálom azt neked, hogy te jobban fogsz élni, mint a szüleid, de akkor legyen koss. Na, ha már Kína ennyiszer szóba került, a Financial Times szerint Kína 10 év alatt több mint 1 billió, azaz 1000 milliárd dollárt költött a világ 140 államában az ottani infrastruktúra fejlesztésére. Ugyanakkor rémtörténeteket lehet olvasni, például arról, hogy Ázsiában és Afrikában hány országot tett hitelekkel, közös beruházásokkal, korrupcióval önmaga függvényévé, mondhatnám gyarmatává a kínai kommunista párt. Például az Egy övezet, egy út program a gáláns, vagy gálánsnak mondható kínai hitelügyletek révén lényegében Kína világhatalmi törekvéseit szolgálja? Ön hogy látja ezt? Igen, világhatalmi törekvéseket szolgál abban az értelemben, hogy Kína nem akarja meghódítani katonai erővel ezeket az országokat, ahogy mondjuk a Szovjetunió meghódította Kelet-Európát, vagy beavatkozott Afganisztánban. Kína gazdaságilag akarja saját magához kötni ezeket az országokat, kit így, kit úgy. Ami pedig az új selyemútként emlegetett egy út, egy övezetet illeti, 2013-ban indították, a 10 éves évfordulóra melyik Európai Uniós ország vezetője ment el tavaly egyedüliként? Orbán Viktor, persze igen, tudjuk a választ. Igen, és Putyin is részt vett ezen a 10 éves évfordulón. Sri Lankán például egy komplett rendszer és egy komplett kormány belebukott, és évekig tartó zavargások és politikai válság tört ki amiatt, hogy kikötőépítésekbe, infrastruktúraépítésekbe beszállt Kína, és gyakorlatilag tönkretette az országot. Pakisztánban feszültséget jelentett a kínai, az, hogy egyszerűen a kínai befektetéseket nem tudják visszafizetni. Afrika az egy olyan terület, ahol Kína gyakorlatilag, azt nem mondom, hogy megvásárol országokat, de kormányokat mindenképpen lekenyerez, ha szabad ezt a szót használni. Befektetésekkel Kínát nem érdeklik a szabadságjogok. Kína nem úgy hitelez, mint az IMF vagy a Világbank. Kína nem úgy hitelez, mint az Egyesült Államok. Nem érdekli az, hogy az ország demokratikus berendezkedésű. Az érdekli, hogy ott olyan infrastruktúrális beruházások legyenek, mint ami mondjuk egy vasút Ugandában, amit kínaiak építenek, kínaiak finanszíroznak, és a kikötőbe majd azokból a nyersanyaglelőhelyekből viszi a kibányászott nyersanyagot, ami majd onnan Kínába megy. Ez én úgy gondolom, hogy a dolognak a lényege. Kína stratégiájának a lényege. Nem akarja ezeket az országokat Kína magához katonailag kötni. Kína nagyon ügyesen fölépített, amíg Amerika és Európa önmagával volt elfoglalva, egy olyan gazdasági kötődési rendszert elsősorban Afrikában, amiről lemaradt Amerika és lemaradt Európa, és ezekkel az eszközökkel igen, eladósodtak ezek az országok, és igen, Kína tanult ebből, tehát most már másképp ruház be, mint az új selyemút korábbi szakaszában, de ha most az új technológiákról beszélünk, ahhoz olyan nyersanyagok kellenek a kobalttól a lítiumon át, olyan pozíciókhoz jutott az ilyen nyersanyagokat előállító afrikai országokban, ahova már nem enged hozzáférést Európának és Amerikának. Kína nem katonai hódítást hajt végre ebben az értelemben. Tehát ő úgy akar világhatalom lenni, hogy őt tiszteletben tartsák, hogy őt elismerjék. Ő atomhatalom. Most építi iszonyatos összegekkel föl a hadiflottáját, hogy kiszorítsa a saját területének tekintett dél-kínai tengerről és a Tajvan környékéről az amerikaiakat. Tehát ebben az értelemben katonai hegemon hatalom akar lenni, de Kína nem akar NATO-t például. Ha most megint leszűkítek egy kérdést, tehát Kína nem akar fölépíteni egy katonai szövetségi rendszert, neki pont elég az, hogy ő gazdaságilag lenyomja az Egyesült Államokat, és ő lesz a világ legnagyobb gazdasági hatalma, majd gazdasági módon Vietnámot, többi országot magához köti, és ezzel viszont kiszorítja katonailag és gazdaságilag is onnan a nyugatot és az Egyesült Államokat. Kína részéről egyébként fenyegeti Magyarországot ugyanaz a veszély, tehát hogy Kína önmaga függvényévé tesz bennünket, ugyanis egyes számítások szerint a magyar kormány már nem kevesebb, mint 1000 milliárd forintos tartozást halmozott fel Kína felé, vagy inkább azok a vélekedések helyesek, amelyek szerint a Magyarországnak nyújtott kínai hitelek és az itt megvalósuló egyre nagyobb mértékű beruházások nem jelentenek politikai és gazdasági veszélyt, mert Magyarország törlesztőképes, és nem lesz itt semmiféle igába hajtás.
Az utóbbi időben a kínai pénzek, a kínai hitelek és a kínai befektetések, amik megjelennek a folyófizetési mérleg egyenlegében, tehát számítanak meg költségvetési bevételekké alakíthatóak, azok fontosak, mert nem jön annyi pénz az EU-ból. Ez a dolog egyik oldala. A másik oldala, hogy Kína számára Magyarország egy hídfőállás. Ezt nyugatról úgy látják, hogy Kínának mi az 5. hadoszlopa vagyunk. Nem véletlen, hogy a Xi Jinping, amikor itt volt Szerbiában, volt Franciaországban és Magyarországon. Magyarország az az ország az EU-n belül, amelyik a leginkább megnyitotta magát Kína felé. Ezt jelzik az akkumulátorgyárak, ezt jelzik az elektromos autógyárak, sok minden ezt jelzi. Európában is látható méretű kínai kolónia él Magyarországon. Mi vagyunk azon kevés európai országok eszköze, akik nem szedtük ki a távközlési hálózatunkból a Huawei rendszereit. Sőt, a Huawei-nek kutatási központja van Magyarországon. Tehát Kína talált egy olyan országot az Európai Unión belül, amelyik készségesen partner abban, hogy ő megvesse a lábát az Európai Unióban. Ugyanakkor az is igaz, hogy az Európai Unión kívül nem lennénk ennyire értékesek Kína számára. Mi pont azért vagyunk értékesek, mert ezt az ajtót megnyitjuk Kína számára. Azt tudjuk, hogy a kínai állam erősen támogatja mind anyagilag, mind politikai eszközökkel a kínai magáncégeket a terjeszkedésükben és abban, hogy dömpingáron adják el a termékeiket, ami az európai kontinensen teljes iparágak leépüléséhez és súlyos munkanélküliséghez vezetett. Itt van például a legfrissebb hír, amely szerint az Európai Unió pár napja megszavazta, hogy akár 45%-os vámot is kivethessenek a Kínából érkező elektromos járművekre. Kína erre saját vámokkal fenyegette meg az európai tej, pálinka, sertéshús és autóipari ágazatokat. De ha az Európai Unió ezt nem lépi meg, a jelentősen olcsóbb kínai autók komoly hatást gyakorolhatnak ugye az európai munkaerőpiacra, közvetlenül 2,5 millió, teljes egészében vagy közvetve pedig 10,3 millió munkahely kerül veszélybe. Ad abszurdum, kérdezem, hova vezet ez a kereskedelmi konfliktus Kína és Európa között? Ezek a vámok valószínűleg életbe fognak lépni, hozzáteszem, alacsonyabbak, mint az amerikai 100%-os vámok a kínai elektromos autókkal szemben. Németország Magyarországgal és másik 3 Európai Uniós tagországgal együtt ellene szavazott ennek a vámnak, mégpedig azért, mert a francia autógyártókat nem érinti az ellencsapás, amit Kína tehet, a németeket viszont annál inkább, hát a Volkswagen német autógyár eléggé nagy bajban kezd lenni, és a Volkswagen nyereségének az utóbbi időben a 2/3 kínai piacról származott. Már pedig, hogyha Kína ellenintézkedéseket hoz az európai vámokkal szemben, az nem a francia autógyártókat fogja érinteni, hanem a német autógyártókat. Ezért volt az, hogy Macron volt az, aki nyomta a vámot, és Scholz volt, aki ellentartott. A vámok ennek ellenére meg fognak születni. Ez egy önvédelmi reakció az USA és Európa részéről is, hiszen az elektromos átállásba is belealudtak. Sokkal inkább az európaiak, mint az amerikaiak. Tehát Európában vannak elektromos autók, egész egyszerűen nem versenyképesek a kínai autókkal szemben. Árban nem versenyképesek. Árban nem versenyképesek. Németországnak mi a válasza a saját autóiparának a védelmére? Az, hogy meg kell tartani a kínai piacot, amelyik sokat hozott, meg kell tartani a pozíciókat, és az átállást valahogy moderálni kell. Németország annak is ellene van, hogy az Európai Unió központilag megszüntesse a belső égésű motorok gyártását, mert nem képes a német autóipar átállni, de ők mégis azt támogatták, hogy engedjék be a kínai autókat és vele a kínai technológiát, mert jelenleg nincs más út. Ez messze visszavezet az Európai Unió gondolkodásában, ahol a Draghi jelentés kapcsán most át kell gondolni sok mindent. Európának eddig az volt az álláspontja, és az Európai Bizottság álláspontja eddig az volt, hogy nem adunk állami támogatásokat, azt büntetjük, hogy állami támogatásokat adunk, nem engedjük, hogy az autógyárak, a bankok és más meghatározó cégek, távközlési cégek túl nagyra nőjenek, túlságosan páneurópai cégek legyenek, mert az sérti a versenyt. Európának most egy új leckét kell megtanulni a Draghi jelentés kapcsán, hogy igenis Kína támogatja a csúcstechnológiai iparát, Amerika támogatja a csúcstechnológiai iparát, és Európa továbbiakban nem engedheti meg, hogy ne támogassa meg a csúcstechnológiai iparát. A kérdés
ami a kínai autókat illeti, ott merül föl, hogy ezt a piac megnyitásával, vagy nyitva tartásával érjük el, vagy a piac bezárásával érjük el. Ez a vita még nem dőlt el. Na de a Draghi jelentés, ha jól emlékszem, mégiscsak arról szólt, hogy valamilyen módon védekezni kell a kínai gazdasági befolyással szemben. Ez így van, de befolyásról beszélünk, és nem technológiáról. Volt egy vicces nevű, magyarul viccesen hangozó nevű KUKA nevű robotikai cég Németországban, amit a kínaiak fölvásárolták. A németek akkor döbbentek rá, hogy ha ezt hagyják, akkor a kínai cégek, akiket, ahogy említette, a kínai állam támogat, azok fölvásárolják a menő európai csúcstechnológiai cégeket, és azóta megszülettek azok a védekező intézkedések, amik nem a kínai ideológia ellen szólnak, hanem azt próbálják megakadályozni, hogy az európai csúcstechnológiai ipar, ami van, az kínai kézre kerüljön. És itt folyik az a vita, hogy a kínaiakkal úgy versenyezzük, hogy beengedjük őket, vagy úgy versenyezzük, hogy távol tartjuk őket. És itt még visszajön Magyarország a képbe, mert a kínai elektromos autógyártó, a legnagyobb, az úgy fogja kikerülni ezt a vámot, hogy beindítja a szegedi gyárát. És akkor már európai terméknek számít. Akkor már számít. az európai terméknek számít. Amerika ezt úgy próbálja kivédeni, és ezzel nem akarok tippet adni az Európai Uniónak, de belegondolhatna. Amerika úgy próbálja kivédeni például azt, hogy Mexikóban megvessék a lábukat az észak-amerikai szabadkereskedelmi övezeten belül a kínai gyártók, hogy ott meghatározza, hogy mikor vámmentes a kínai autó. Akkor, hogyha 60% mexikói vagy amerikai származású, és 40% csak a kínai. Az Európai Unióban ez a vita még nem dőlt el, és ilyen szabályon nem gondolkodtak. Például az említett kínai autógyárnál, ami Magyarországon fog működni, is meg lehetne határozni, hogy akkor számít Európai Uniós terméknek, hogyha egy meghatározott mennyisége hazai beszállítóktól, nem feltétlenül magyar, hanem uniós beszállítóktól származik. De igen bonyolult kérdésről van szó, mert ugye egyik oldalon ott van az olcsó, tulajdonképpen féláron megvehető elektromos autó, másfelől meg ott van a munkanélküliség, amely igencsak fenyegeti az európai autóipar nagy részét tulajdonképpen. Azért 10 millió ember munkanélkülisége vagy munkával ellátottsága igen nagy különbség. Az európai autógyártás az, én úgy gondolom, hogy most egy elég súlyos egzisztenciális válság elé néz. Az autógyárak és a foglalkoztatottak, és a Volkswagen most éppen fölmondta azt a garanciát, amit arra vállalt, hogy Németországban nem zár be gyárat. A szakszervezetek föl vannak háborodva, hogy ezt hogy lehet megtenni, és a Volkswagen egész egyszerűen nem tehet mást. Mert ebben az értelemben Amerika is protekcionista intézkedéseket hozott az európai autógyárakkal szemben. Kína betör ide, valahogyan, valamiként reagálni kell. Ez mégiscsak egy elzárkózás és egy nyomulás alkotta kettős prés, amiben az európai autógyáraknak most dolgozni kell, és jelenleg úgy néz ki, hogy még csak most jönnek az igazi problémák. Kevesebb, mint egy hónap múlva ugye az Egyesült Államok elnököt választ. Összefoglalható-e röviden, hogy mi a tétje az amerikai elnökválasztásnak az Egyesült Államok és a világ szempontjából? Mind a kettő szempontjából az a tétje, hogy visszatér Donald Trump, ha személyre akarom leszűkíteni, vagy pedig az Egyesült Államok marad a normalitás útján, amiről Trump idején többé-kevésbé letért. És ebben a történelmi keresztúton, hogyha lehet így fogalmazni, hogy Donald Trump vagy Kamala Harris, nagyon-nagyon nem mindegy sok szempontból, gazdasági, politikai, geostratégiai szempontból, hogy melyikőjük lesz az elnök. Vegyük Ukrajna ügyét. Ugye megszoktuk, hogy Donald Trumpon lehetetlen eligazodni, mert talán maga sem tudja, hogy mi szerint változtatja a véleményét. Hogy csak egy példát mondjak, szeptember 26-án még kiátkozta Zelenszkijt és Ukrajnát, másnap szeptember 27-én már megígérte neki, hogy továbbra is Ukrajna mellett áll, sőt egy pillanat alatt véget fog vetni a háborúnak, hogy hogyan, erről persze nem nyilatkozott. Ugyanakkor Kamala Harris nézeteiről és politikájáról számos értékelés jelent meg. Az egyik neves amerikai elemző szerint például az ukrajnai konfliktust Harris nem a demokrácia és az autokrácia közötti küzdelemként, hanem jogi szempontból látja. Tehát azt mondja, hogy Oroszország megsértette Ukrajna szuverenitását, így valószínűleg nem gyakorolna nyomást Ukrajnára annak érdekében, hogy nem kívánt béketárgyalásokat folytasson, különösen amíg az ukrán területek illegális megszállás alatt állnak. Ha győz Kamala Harris, lesz-e változás Amerika részéről az Ukrajna és az Oroszország politikában? A probléma nem itt lesz, és nem itt van.
A probléma leginkább ott van, hogy az Amerikai Egyesült Államok alkotmánya szerint a kasszakulcs az a képviselőháznál van. A képviselőház jelenleg republikánus többségű, és elég nagy eséllyel republikánus többségű marad. Hogyha megnézzük, hogy milyen vita folyt a képviselőházban az év elején arról, hogy ez az egyben 60-valahány milliárd dolláros katonai segélycsomagot elfogadják-e vagy sem. Nagyon sokáig nem fogadták el ezt a költségvetési csomagot a republikánusok. És a republikánusok azért nem fogadták el, ami veszélyt jelent arra, amit mondott, hogy Kamala Harris ugyan folytatja Ukrajna támogatását, de nem biztos, hogy lesz rá pénze, és lesz rá törvényhozási támogatása, mert a republikánusok azt mondták, hogy ennyi elég volt, Amerika belefáradt, a választók nem is igazán tudják, akik fontosak, hogy hol van Ukrajna, a háború nagyon messze van, nem érdekli őket, viszont a pénz, az a több 10 milliárd dollár, ami oda elmegy, abból lehetne középnyugaton hidakat építeni és autópályákat építeni. A republikánusoknak ez az álláspontja. A szenátus még billeg, a szenátus Amerikában mindig is egy ilyen moderáló hatású intézménye volt a kongresszusnak. A szenátus még billeg, ha ne adj Isten, az is republikánus lesz, akkor Kamala Harris lehet bármilyen ukrán barát, és folytathat bármilyen ukrán politikát, nem lesz meg hozzá a pénze. És ha nincs pénze, akkor nem lesz fegyvere, akkor Zelenszkijnek nem fog tudni, bármennyire is támogatja, nem fog tudni anyagi támogatást és fegyvertámogatást adni. És akkor ezen az alapon a háborút elveszti Ukrajna? Az a kérdés, hogy mit tartunk az ukrajnai háborúban győzelemnek és vereségnek. Pont emiatt a forgatókönyvek miatt erősödött meg az, amit Timothy Garton is említett, hogy ezt a konfliktust valamilyen módon egyenlőre, és a hangsúly az egyenlőrén van, le kell zárni, be kell fagyasztani, még akkor is, hogyha ez Ukrajna számára területvesztéssel jár, mert vannak ezek a folyamatok, amikről beszéltünk. Tehát van Európában a fáradás, vannak Európában az úgynevezett békepárti pártok. És van Amerikában az, hogy a republikánusok már arra játszanak, hogy ez az egész nem kell nekik. Egy másik területre ugrok, a közel-keletre. A közel-keleti konfliktus esetében egy amerikai szakértő, Jan Brenner azt írja, idézem, Kamala Harris továbbra is elismeri Izraelt, mint Amerika legfontosabb regionális biztonsági partnerét, és garantálná önvédelmi képességét, de kevésbé lenne megengedő Benjamin Netanyahu szélsőjobboldali izraeli miniszterelnökkel szemben, ugyanis nagyobb nyomást gyakorolna rá a nemzetközi normák és a jogállamiság betartása érdekében, és erősebben kiállna a két állami megoldás mellett. A Financial Times szerint viszont az volna a kiút a konfliktusból, hogy Gázában létrejön az egyesség, azaz a tűzszünet, csak hogy erre Netanyahu nem hajlandó, mert a politikai túléléshez meg kell tartania a szélsőjobbos szövetségeseit. A lap szerint a nagy baj az, hogy Netanyahu átfogó hadműveletre ösztökéli az ellenfeleit, olyan reakcióra, amire hivatkozva azután a zsidó állam lerohanhatja, ha már éppen nem ott tart Libanont is. Na most akkor ön szerint elképzelhető-e tartós megoldás Netanyahuval a közel-keleti válságban? Jelenleg Izrael egy győzelmi szakaszban van, abban az értelemben, hogy senki nem számított arra, hogy a Hezbollahot így meg tudja törni. Nem számított arra, hogy Irán elveszíti az egyik legfontosabb kliensét, nem a szó fizikai értelmében, hanem cselekvőképességét elveszti a Hezbollah, és minden jel szerint Benjamin Netanyahu nincs éppen kompromisszumkész állapotában. A győzelmi hullám növelte Netanyahu támogatottságát. Netanyahu jelenleg nem akar sem a palesztin hatósággal egyezkedni, és végképp nem akarja a Hamaszt megtűrni Gázában, és a Hezbollahot megtűrni Libanonnak a déli részén. Az izraeli társadalom a közvéleménykutatások alapján már nem akarja a kétállami megoldást. A kétállami megoldás ugye azt jelenti, hogy van palesztin állam, ha úgy tetszik. A kettő között, hogy milyen kapcsolat van földrajzilag, azt nem tudni. Ráadásul a két szélsőséges párt, amelyik benne van Benjamin Netanyahu koalíciójában, ők alapvetően telepes alapúak. Tehát az egyik párt például kifejezetten támogatja az illegális telepek építését azokon a területeken, amik még az oszlói megállapodás, béke megállapodás alapján a palesztinoknak járna. A Hamas, ahogy áprilisban az egyik politikai tisztségviselője bejelentette, hajlandó lenne letenni a fegyvert, amennyiben megvalósul a két állami megoldás, és az 1967 előtti határok között létrejön a független palesztin állam. Ugyanis minden ilyen konfliktus tényleg csak olaj a tűzre,
a palesztinok és az arab népesség Izrael ellenességét tekintve? Én azt mondom, hogy jelen helyzetben, főleg ami kialakult a Hamász terrortámadása után, Izraelben erre nincsen politikai szándék, szerintem Netanyahunak soha nem is volt erre politikai szándéka, és nincsen közvéleményben támogatottsága annak, ahogy meglegyen a két állami megoldás, és ebben is nagy szerepet játszik a tavaly október 7-i terrortámadás. Egész egyszerűen az izraeli közvéleményben és a felmérések alapján az alakult ki, hogy velük nem tárgyalunk. És két állami megoldással csak magunkra húzzuk azt, hogy egy tehetetlen palesztin hatóságot kapunk, és egy terrorista Hamászt. Minek ez nekünk? De nem öngyilkos politika, amit Netanyahu folytat, provokálja, de nem tudja megsemmisíteni az összes ellenséges arab államot és fegyveres szervezetet, pláne nem Iránt. Mi lehet akkor a számítás mögött? Nem fogja tudni megsemmisíteni. Ő azt akarja elérni, hogy Iránt valahogy sikerüljön megtörni. Irán az a... Ugye itt bejön a közel-keleti rendkívül bonyolult képbe az is, hogy Irán egy síita állam, Szaúd-Arábia egy szunnita állam. Már küszöbön állt Szaúd-Arábia és Izrael megegyezése egy hasonló Ábrahám megállapodásban, amikor a síita Irán tulajdonképpen arra ösztökélte a Hamászt, hogy támadjon Izraelre, mert ezzel meg lehet akadályozni Szaúd-Arábia és Izrael közeledését. Tehát az egész közel-keleti játszmában borzasztó nehéz dolga van Izraelnek, mert ő tulajdonképpen ellenséges államokkal van körülvéve. Ezt a feszültséget oldották volna az Ábrahám megállapodások. Katonailag nem tudom, hogy Izrael totális győzelmet tudna aratni az arab államok ellen. Ez nem történt meg 67-ben sem, nem történt meg 73-ban sem. Most sokkal fejlettebb az izraeli hadsereg, szerintem most sem tudna megtörténni. Igazándiból itt a dolog rákfenéje, és ezen a véleményen van Amerika és Izrael is, az iráni rezsim. Tehát, és az iráni rezsim rivális a Szaúd-Arábiának, tehát az volt az a pont, ami átbillenthette volna a közel-keleti rendezést, hogyha létrejön a diplomáciai kapcsolat Izrael és Szaúd-Arábia között, aminek egyébként Riád feltételül szabta a kétállami megoldást, amire Izrael nem hajlandó. Most ezt szépen bonyolultan elmondtam, de ez jól jellemzi azt a közel-keleti helyzetet, amiben lavíroznia kell az Egyesült Államoknak, Iránnak és Izraelnek, akik most ebben a kialakuló, formálódó katonai konfliktusban érdekeltek. Még Afrikát szóba kéne hozni, de az bonyolult kontinens, ennek fő problémáiba most nem mennék bele. Pusztán egy kérdés izgat, ha tudja rá választ. Ön szerint lehet-e bármiféle racionális oka, indoka Magyarország csádi szerepvállalásának, tehát a magyar katonai jelenlétnek és a 200 milliós, ugye? Igen. 200 millió eurós magyar segélyhitelnek. És a 200 magyar katonának, aki oda fog menni. A gondolkodásnak két véglete van a skálán. Az egyik véglet az, hogy hát mi próbálunk a Szahel-övezetbe, ami most éppen esik szét, és onnan a egykori gyarmattartó Franciaországot szorítják ki, és Oroszország nyomul be. Mi próbálunk valami közvetítő szerepet játszani. Rossz értelmezés szerint az oroszokat segítjük, jó értelmezés szerint a franciákat segítjük. A skála másik részén az áll, amit mondanak, hogy Orbán Viktor százados fiának kellett találni valamiféle méltó feladatot, ahol megcsillogtathatja nyelvtudását és katonai tudatását. Erre nem tudom a választ. Na jó, a magyar kormány mellett elfogult elemzők szerint a világ erőviszonyainak átrendeződése nagy lehetőséget kínál Magyarországnak, hogy közvetítő kapocs legyen a globális észak és a globális dél, tehát a világ gazdaságilag fejlett és fejletlenebb régiói között. Ezt hívja Orbán az új divatszóval ugye konnektivitásnak, amelytől Magyarország a legfejlettebb országokhoz való felzárkózását reméli. A konnektivitás, ahogy utána olvastam, egyszerre erőforrás és befolyásolási képesség, vagyis a fejlettebb gazdaságokhoz való felzárkózást elősegítheti, ha hazánk törekszik a világgal való minél sokrétűbb összekapcsolódásra. De én ismét csak azt látom, aztán mondjon ellent, ha ön nem, hogy itt nem egyszerűen a világ másik része felé való nyitottságról, hanem a diktatórikus, autokratikus berendezkedésű országokhoz való dörgölőzésről van szó, azokhoz az országokhoz, amelyek nem kérnek számon semmiféle normát a magyar politikai vezetésen szemben az Európai Unióval vagy Amerikával. És ha ez igaz, akkor Orbán
milyen irányba viszi az országunkat? Ő egyfajta hídfőállást képez az Európai Unió, amelyik egy demokrácia, és Oroszország és Kína között, amelyek mind autokráciák, akkor valóban a mutató arra lendül ki, hogy mi itt valamiféle autokráciát próbálunk kiszolgálni azzal, hogy kaput nyitunk nekik a demokrácia felé. Viszont a konnektivitásra rögtön meg tudnám mutatni Orbán Viktor a konnektivitásra a példát, hogyha tudna egy koherens álláspontot kialakítani az épp előbb taglalt közel-keleti káoszban, ahol mi úgy igyekszünk Iránnak partnere lenni, hogy közben Izraelt támogatjuk. Na ez lenne az igazi konnektivitás. Egyszerre képviselni azt, hogy Izrael biztonsági érdekei azt diktálják, hogy szembeszálljon Iránnal, és azt képviselni, hogy Magyarországon tárgyalhatott Ahmadinejad, máig sem tudjuk, volt iráni elnök, máig sem tudjuk, hogy miről, és mi Iránnal tulajdonképpen jobban vagyunk. Hát azért Ahmadinejad mostanában ugye Iránban ellenzéknek számít. De kemény vonalasnak. Kemény vonalas ellenzéknek, és a pletykák szerint ez a titkos tárgyalás itt Budapesten nem volt egyéb, mint izraeli titkos szolgákkal való találkozója az egykori iráni elnöknek. Ezt mi nem tudhatjuk, de mindenféleképpen a konnektivitásban erre példát kellene szolgáltatnunk. Olyan módon, hogy bebizonyosodik az, hogy mi tulajdonképpen közvetítettünk, de mivel ez titkos, ezt nem fogjuk megtudni. A konnektivitás másik feltétele ahhoz, hogy sikeres legyen, pedig az kellene, hogy mi legyünk Svájc. Sokféle értelemben, és most nem elsősorban gazdasági értelemben mondom. Svájc, ami el nem kötelezett, semleges ország volt. Svájc egy megbecsült ország volt, akinek a vezetőivel szóba állt mindkét fél, akinek a vezetőjét sokra becsülte mindkét fél, és akinek megvolt ehhez a gazdasági súlya. Ha most ezt az öt feltételt számoltam meg az ujjamon, hogyha ezt az 5 feltételt teljesítenénk, akkor valóban érvényesülhetne Orbán Viktor konnektivitási álma, de az 5-ből én egyet se találtam olyat, amit jelenleg Magyarország magának mondhatna, és valóban egy olyasfajta konnektivitást képviselhetne, és az fölépíthető lenne, ami Orbán szavaiból kiolvasható. Orbán mozgástere azért ebben az értelemben nem túl nagy. És ez ott kezdődik, amit az előbb említettem, hogy kellene, hogy álljanak szóba vele. Kellene, hogy a NATO csúcs találkozón ne legyen az, aki a csoport szélén szédeleg, mert éppen nem akad beszélgető partnere. Kellene az, hogy az Európai Unió vezetői és az Európai Unió tagállamai partnernek tekintsék, és kellene az, hogy Kína és Oroszország olyan partnerként tudja beállítani, akiről nem azt gondolják, hogy egy 5. hadoszlop. Mármint, hogy Magyarország. Magyarország egy 5. hadoszlop, igen. Hát végig rohantunk a világon ebben a majd 2 órában. Köszönöm szépen önnek ezt a szerteágazó ismeretanyagot. Én nagyon remélem, hogy akik nyitott füllel hallgatnak bennünket, nem pedig a saját prekoncepciójuk mentén, azok sokat is tanultak abból, amiket itt válaszolt. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Ha pedig önök valamennyire értékelik is az ilyen mélységű eszmecseréket, kérjük támogassák munkavégzésünket. Többféleképpen tehetik ezt meg. A YouTube-on a képernyőnk alatt van egyszer a köszönet gomb, amelyre kattintva adódik egy lehetőség a támogatásunkra, vagy a patreon.com-on, illetve a donably.com-on is. Mindkettőn ugyancsak kifejezhetik támogatásukat, de a youtube.com-on a csatornán képernyője alatt a tartalomismertetőt követően ugyancsak részletes leírást találhatnak a további támogatási lehetőségekről is. És mielőtt elköszönök, némi ajánlattal még visszatérek, nem több, mint 15 másodperc múlva. Kívánságok maguktól nem válnak valóra. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra! A műsor támogatója, a Nissan magyarországi forgalmazója, a Grand Automotive Central Europe Kft. OTP Travel, mert biztosan utazik. És legközelebb 2-3 hét múlva jövünk friss beszélgetéssel, illetve terveink szerint akkor majd több beszélgetéssel is, ugyanis készülünk valami hasonlóra, mint amit közel 2-2,5 éve decemberben a repülőtéren készítettünk, csak most más közegben, de mert még a felvételek előtt állunk, meglátjuk, mi sül ki belőle. Addig is, amíg legközelebb itt leszünk, ajánlom figyelmükbe korábbi podcastjainkat és archív műsorainkat, bőven lesz mivel kitölteni szabad
szabadidejüket. Például pár napja a YouTube csatornánkra, de a Facebook oldalunkra is felkerült egy szerintem sok szempontból eredeti beszélgetés Máté Gábor Kanadában élő magyar orvossal, akivel egyébként már egyszer, több mint 2 éve keretek között beszélgettem. Ez az újabb Máté Gábor interjú azért is érdemes a figyelemre, mert sok minden igen logikusan következik az előző Máté Gábor podcastből. Az amerikai főorvos, a Vivek Murthy, admirális, egy orvos, most készített egy riportot a magányosságról. A nyugati világban egy magányossági járvány van. Angliában van egy magányossági miniszter is, olyan rossz a magányosság, és a magányosság annyira emeli a betegség esedékét, mint 15 cigaretta egy nap. De a magányosság is adott esetben azt mondod, hogy traumatizál? Illetve stresszt okoz, és akik magányosak, gyorsabban betegednek, súlyosabban betegednek, és hamarabb halnak meg a betegségektől. Tehát az érzelmi támogatás nélkül a test egyszerűen nem reagál. Aztán, mert többen nem találták, itt mondom el, hogy 50-60 nekem küldött eredeti, esetenként egyenesen vesébe látó nézői, hallgatói kérdése, és válaszoltam egy valamikor idén nyáron kitett podcastünkben. Ilkovics Beáta. Volt olyan érzése fiatal korában, hogy egyszer nagyon sikeres lesz, tehát hogy ez önbe van kódolva? Tapasztalatom szerint szinte mindenkinek van egy olyan hamis érzete, hogy ő valahogy különlegesebb, mint mások, de ez azért lehet, mert önmagát mindenki sokkal jobban ismeri, mint másokat, és ez az alaposabb önismeret keltheti azt az illúziót, hogy én több vagyok, mint más, de természetesen ez hamis érzet. Ami pedig a sikert illeti, gyerekkoromban úgy 12-13-14 éves koromig egyenesen azt gondoltam magamról, hogy lúzer vagyok, elég sok tétovasággal bírtam ugyanis. Őszintén szólva semmiféle korai tehetségem nem jelentkezett, sőt, a Nyíregyházi Rádió akkori vezetője, akkoriban ott dolgoztam, többször is az értésemre adta, hogy bizony ez a pálya nem nekem való, de ha alkalmilag ez visszavetett is, meg el is kedvetlenített, a következő nap már újult erővel vágtam neki az úgynevezett bizonyítási eljárásnak, és a kitartás meg a rengeteg munka, a változni akarás nyomán az eredmények organikusan jöttek, azt mondhatom. De hadd ajánljam figyelmükbe a 6 részből álló generáció sorozatunkat is, amely tavasszal készült Steigerwald Krisztián generációkutatóval. De miért is beszélünk annyit a generációkról manapság? Hiszen amióta ember az ember, mindig is téma volt az, hogy régen minden jobb volt, meg bezzeg az én időmben valahogy máshogy volt. Tehát, hogy valahogy az emberiség történelmében az a megélésünk, hogy a fiatalok és az idősek között valamilyen fajta ellentét, valamilyen konfliktus van. Alapvetően azt lehet mondani, hogy a fiatalok mindig is fújtak az idősekre, és az idősek fújtak is a fiatalokra. De önmagában ez valójában egy életkori megkülönböztetés, és semmi köze a generációkhoz. A mai adásban ezt fogjuk egy kissé körbejárni, hogy mi a különbség a generációk és az életkori megközelítés esetében. Különböző aspektusokból meg annyi eredeti megközelítéssel elemzett minden generációt Steigerwald Krisztián ebben a 6 részes, kb. 6x1 órás sorozatban. Ezeket is mind-mind meg lehet találni a youtube.com Friderikus Podcast oldalán a 3. vízszintes sorban. De ha már a nézni és hallgatni valóknál tartunk, hadd szóljak arról is, hogy a napokban felkerült néhány újabb archívműsorom, beszélgetésem is csatornánk YouTube oldalára. Ezeket még annak idején televíziósként készítettem. Például egy beszélgetést 2006-ban a magyar irodalom kiemelkedő alakjával, Nádas Péter íróval. Aztán egy másik archívműsor, egy talk show, amely 1995-ben készült, olyan házaspárokkal, melynek tagjai többször házasodtak össze egymással, valamint frissen felkerült 2 régi, új riportműsorom is, az egykori, az Én mozim sorozatból. Az egyik a sors által többszörösen próbára tett házaspár története,
Ők a balatoni Felvidéken találtak harmóniára, a másik egy vaklány élettörténete Matatek Judité, akire még emlékezhetnek is a Vakvagányok című Tímár Péter rendezte filmből. Hogy szokták mondani ezt a tévében? Hasznos időtöltést kívánok mindezekhez, és akkor vadonatúj podcasttel jövünk legközelebb 2, maximum 3 hét múlva.